Sziasztok! És akkor kezdjünk is bele Orbán Viktor képletébe, kognitív, asztrológiai nézőpontból, egy olyan nézőpontból, ahol a viselkedési minták elemzésre kerülnek, és egy olyan nézőpontból, ahol a belső tudattalan folyamat feltárásra kerül, illetve a belső folyamatok megmutatkoznak, és a viselkedési mintákban tetten érhetőek. Szükségünk van egy kevéske történelmi betekintésre, annak érdekében, hogy lássuk azt is, hogy milyen viselkedési minták is rögzültek Orbán Viktor esetében, milyen közegben nőtt fel, és mik voltak azok a folyamatok, amelyekben neki a viselkedési mintáit rögzítenie kellett, és amelyben ugye a megtapasztalásai visszaigazolták azt, hogy ez a cselekvési minta helyes, vagy egy másik cselekvési minta helytelen, vagy egy harmadik helyzetben mégis helyessé válik az a viselkedési minta, ami első alkalommal ugye nem vált be számára. Az ember az élete folyamán folyamatosan tanul, a viselkedési mintáiban folyamatosan épül, a megtapasztalásai rétegződnek, és ezáltal ugye tapasztalatot szerez, jobban tudja képviselni magát a környezetben. Viszont fontos az is, hogy milyen környezetben akar érvényesülni. Valóban egy olyan környezetben érvényesül, amelyben a viselkedési mintái kölcsönös kapcsolódásra kerülnek, vagy pedig ő maga generálja a folyamatokat, ő maga vesz el energiát a környezetéből annak érdekében, hogy a továbbiakban is önmagát érvényesíteni tudja, amely nagyon nem mindegy sem az ő számára, sem pedig a környezete számára. Nézzük meg, hogy ő esetében mi a helyzet, milyen viselkedési mintákat alkalmaz, mi az, ami megérthető, mi az, ami látható, és mi az, ami a mi szempontunkból fontos, illetve fontos rávilágítani arra, hogy ő ezeket a viselkedési mintákat alkalmazza. És ez alapján el tudjuk dönteni, valóban alkalmas-e miniszterelnöknek, és lássuk meg az ő viselkedési mintájában, hogy képes-e a kölcsönös kapcsolódásra, vagy pedig befixáltan energiát vesz ki a folyamatból, annak érdekében, hogy ugye érvényesülni tudjon. Vizsgáljuk meg az aktuális dinamikai helyzeteket, nézzük meg a viselkedési mintákat, és szűrjünk le egy következtetést, hogy mi az, amit látunk jelenleg a viselkedési mintájából, milyen az ő személyisége, és hogyan fogjuk tudni ezt megfelelően ugye a helyére rakni a mi életünkben, illetve megvizsgálni azt, hogy az ő hatása a mi életünkre megfelelő-e, előrevívő-e, valóban azt nyújtja, amit ígér számunkra, és valóban képes lesz-e létrehozni azokat a folyamatokat, amely Magyarország számára valóban elhozza azt a nyugalmat, azt az érzelmi biztonságot, azt a rendszert, amelyben a családok, amelyben az emberek békességben tudnak élni, és megfelelő termeléssel éltetni tudják az országunkat, megfelelő további generációt létrehozva, akik tovább viszik a nemzetünket, tovább viszik az értékeinket, tovább viszik a nézőpontjainkat, a hagyományainkat, és mindazt, amit képviselünk. Nézzük a történelmi áttekintést, ahhoz, hogy meglássuk ezeket a folyamatokat. 1963-tól kezdem az időintervallum vizsgálatát, hiszen Orbán Viktor 1963. május 31-én született Székesfehérváron. Kalló Jenő pontosította be a képletét, de nem úgy, ahogyan gondoljuk, egyszerűen megkérdezte az édesanyját, aki pedig megadta neki ezt a születési képletet. Egyébként azt kell látnunk, hogy a születési képletének aktuális dinamikai helyzetei abszolút megláthatóak, illetve felfedezhetőek a viselkedési mintájában, így ezt a Kalló Jenő által megadott időpontot használom az asztrológiai képletfejtéshez. Nézzük az 1963-as évek
idejétől a politikai időszakot, mi az, amiben ő részt vett, és mi az, amelyben ugye bizonyos helyzetekben a viselkedési mintái megerősítésre nyertek, illetve ugye olyan folyamatokban volt benne, amelyben ön kiteljesíteni tudta önmagát, és ezáltal úgy érezte, hogy számára a politikában tudja önérvényesíteni magát, ezekben a folyamatokban tudja azt megélni, hogy másokért küzd, vagy önmagáért küzd. Nézzük, mit látunk. 1963 az általános amnesztia éve, amely során sok az 1956-os forradalom után bebörtönzött személyt szabadon engedtek. Ez a lépés a Kádár-rendszer konszolidációjának kezdete volt. Ugye 63 idejében ő még megszületett, így ez konkrét hatással az ő viselkedési mintájára még nem volt hatással, azonban a szüleire igen, a szülei anyagi biztonságára, illetve a lehetőségeire már hatással volt. A politika, a hatalom stabilizálása, a gulyás kommunizmus kiépítése, enyhébb diktatúra, amelyben viszonylagos jólétet ígértek a politikai engedelmességért cserébe. Gazdaság, 1968-ban bevezetik az új gazdasági mechanizmust, NGM, amely részben piaci elemeket engedett be a szocialista gazdaságba. A társadalom, növekvő életszínvonal, korlátozott utazási lehetőségek nyugatra is. Például nyugati nyitás. Kultúra, viszonylag szabadabb légkör, filmek, irodalom, zene fejlődése. 3. TF támogatott, tűrt, tiltott művek. Fontos az, hogy egy nagyon erőteljes orosz megszállottság alatt voltunk, amelyből ugye az ország megpróbált szabadulni. Tudjuk azt, hogy mit jelent folyamatosan rendszerezve, folyamatosan megfigyelve, folyamatosan korlátozva élni, és hogy ez mekkora feszültséget okoz az emberek életében, hogy éppenséggel nem mernek megszólalni, mert féltik a saját életüket. Egy ilyen korszak volt, amikor ugye megtörténtek ezek a folyamatok, és ilyen korokban éltek az emberek. Nem véletlen viselkednek úgy az öregebb emberek, nem véletlen viselkednek szüleink, nagyszüleink úgy, ahogy viselkednek, hiszen ők egy olyan társadalomban nőttek fel, ahol bizony nagyon erőteljes korlátozások voltak, és ahol a munkádnak nem volt értéke. Vagy beosztottak téged oda, mert ismerősöd volt, és ezért jól kerestél, vagy az alsó rétegben küzdhettél és szenvedhettél. De természetesen látszatra mindenkinek megvolt a maga dolga. Ugyan még megmaradt az alapstruktúra, hogy azért vagy ott, mert ugye beleszülettél, vagy van egy olyan ismerősöd, aki segít, hogy oda juss, ahova szeretnél, de a legtöbb esetben már akkor fog tudni érvényesülni valóban valaki szakmailag, ha a megfelelő helyen van és érvényesül. Természetesen azt látjuk a mai korban, hogy vannak berögzült minták, vannak olyan folyamatok, amelyet ugye az idősebb generáció nem tud elengedni, és a továbbiakban is megfigyelhető a viselkedési mintájában. A rendszerváltás és a harmadik köztársaság születése 1989 és 1990 között történt meg, reformszárny megjelenése az MSZP-n belül, majd többpártrendszer bevezetése. 1989. június 16-a Nagy Imre újratemetése, szimbolikus szakítás a Kádár korszakkal. 1989. október 23-a kikiáltják a Magyar Köztársaságot. 1990 tavasza az első szabad választások, győz az MDF, Antal József kormánya. És tudjuk azt, hogy Orbán Viktor Antal Józseffel kapcsolatban állt. Majd a továbbiakban kitérünk az ő kapcsolatukra, kitérünk a viselkedési mintákra, és kitérünk azokra a folyamatokra, amely által Orbán Viktor személyisége is fejlődött.
Demokratikus átmenet és nehéz évek 1990 és 1998 között. A gazdaság tekintetében a piacgazdaságra való átállás, privatizáció, infláció, munkanélküliség. Politika tekintetében 1994 és 1998 MSZP-SZDSZ kormány, Horn Gyula által. Magyarország belépése a NATO-ba 1999-ben előkészítés alatt állt. Európa és a NATO csatlakozás időszaka 1998 és 2010 között. 1998-2002 első Orbán kormány. 1999 Magyarország csatlakozik a NATO-hoz. 2004 EU tagság elnyerése május 1-én. 2006 összödi beszéd és tüntetések, a bizalomvesztés a kormányban. Gazdasági válság 2008, súlyos hatások Magyarországon is. Orbán kormányok kora. 2010-től Fidesz-KDNP kétharmados győzelem, új alkotmány, alaptörvény 2011. Politikai rendszer, centrális előtér, erős kormányzati központosítás, gazdaság, államadósság csökkentés, rezsicsökkentés, majd inflációs hullám a 2020-as években. Nemzetközi kapcsolatok, viták az EU-val, jogállamisági kérdésekben, keleti nyitás, politika, Oroszország és Kína felé. 2020 és 2025 között Covid-járvány, háború Ukrajnában, energia és inflációs válság. Próbáljuk stabilizálni a helyzetet itt Európában, ugye az európai közösség tekintetében, és itt tartunk most jelenleg 2025-ben, ugye 2026-ban pedig jönnek a választások, ahol el kell döntenünk, hogy Orbán Viktor a továbbiakban is képviselje Magyarországot, vagy szükséges, hogy Magyarország élére egy teljesen másfajta gondolkodású, vagy másfajta lehetőségekkel rendelkező személy kerüljön. Nézzük Orbán Viktor képletét. Amit látunk, hogy az aszcendens mérleg 8 fok 42 másodpercen helyezkedik el, és a DC a kosban helyezkedik el. Az érzelmi tengelye az 1-es házban, mérleg analógiában, az Éva pontja pedig a 7-es házban helyezkedik el, a jegyanalógia végén, de még nem 29 fokon láthatjuk ezeket a folyamatokat. Érzelmi kivezetése a felszálló holdcsomópont Rák vonalon helyezkedik el, a leszálló holdcsomópontja pedig a 4-es házhelyzetben helyezkedik el, Bak analógiában. Az érzelmi sérülése, ugye, a halak analógiában helyezkedik el, és eléggé az 5-ös és a 6-os ház határán helyezkedik el. Mivel ennyire pontosan nem tudjuk egyébként, hogy mikor születhetett, így magát az érzelmi sérülést az 5-ös és a 6-os ház helyzet esetében érdemes figyelni. Ugye eléggé könnyedén beazonosítható maga az érzelmi sérülés ezekben a tekintetekben, hogy ugye az önérvényesítése tekintetében történt-e az érzelmi sérülés, amelyeket ugye az évek, a megtapasztalások és a viselkedési minták tekintetében ugye ki tud-e erőszakolni, vagy meg tud-e kapni a környezettől. Vagy pedig a 6-os, a mindennapok, a szolgálat és a megújulás tekintetében látjuk-e ezeket a folyamatokat. Ha az én véleményemet kérdezed, akkor azt tudom mondani, hogy nagy valószínűséggel az 5-ös házába helyezhető az érzelmi sérülése, mégpedig halak analógiában. Az összes tekintetében ugye a viselkedési minták, illetve a környezeti adottságokat kell meglátni, hogy mik azok a fizikai környezeti hatások, amik érték őt. Szaturnusz tekintetében 5-ös házában helyezkedik el a Szaturnusz a vízöntőben. Azaz, ugye, a felvállalások
ezekben a témakörökben figyelhetőek meg, és amikor vizsgáljuk az ő viselkedési mintáját, illetve majd a tranzit tekintetében az életciklusait, akkor megvizsgálhatjuk azt, hogy például az első Szaturnusz visszatérésekor, a második Szaturnusz visszatérésekor valóban látjuk-e a felelősség felvállalást, vagy a felelősség hárítást, attól függően, hogy a környezethez lehetett-e kapcsolódni, vagy pedig, mivel az bántalmazó volt, így neki ki kellett venni az energiát a folyamatból. Maga a viselkedési minta nem a felelősség felvállalással vagy a felelősség hárítással fog kitükröződni, hiszen az, hogyha valaki hárította a felelősséget egy bántalmazó környezetbe, az egy teljesen egészséges állapot. Maga az, hogy ő megfelelően működik-e, az a tudattalan rétegtől fog függeni, mégpedig az Éva ponttól, ami, ugye már felfejtettem, hogy a 7-es Éva házban helyezkedik el. Mégpedig, hogy kikkel cselekszik, kikkel működik együtt, milyen folyamatokban van, és milyen cselekvéseket hoz létre, és ezekkel a cselekvésekkel milyen irányú energia képződik, és hogyan tudja képviselni magát ebben az állapotban. Jó, tehát kihangsúlyozom, hogy maga a Szaturnusz nem fogja meghatározni azt, hogy ő valóban a helyén van-e, tudja-e képviselni magát. Hiszen nem az a lényeg, hogy ő tud-e a környezethez alkalmazkodni, hanem a lényeg az, hogy tud-e másokkal együttműködni, hogy képes-e együttműködni kölcsönösen a folyamataiban, tudja-e úgy képviselni magát, hogy mások ezügyben nem szenvednek kárt, hanem valóban egy kölcsönös együttműködéssel, adok-kapok tekintetében mások is érvényesülni tudnak mellette. Jupiter tekintetében a 7-es házban helyezkedik el, Kosban a Jupiter, itt szintén ugye külső környezeti hatások vannak, a növekedés folyamata, szintén környezeti hatás, amely megmutatja, hogy a kapcsolati rendszerében képes növekedni a cselekvései által, vagy pedig képes azokat nagyítani, mégpedig úgy nagyítja, hogy kiveszi az energiát a folyamatból. Mint mondtam, nem az a lényeg, hogy a környezeti hatásokhoz ő hogyan alkalmazkodik, hanem a lényeg az, hogy mi, akikkel kapcsolódik, azokkal kölcsönösen tudja ezt létrehozni, vagy pedig neki a mi környezetünkből ki kell vennie, hogy ezek a folyamatok létre tudjanak jönni. Vénusza és Merkúria a Bikában, mégpedig a 8-as ház tekintetében, ami akkor látszódik, hogyha ő erőlteti ezeket a folyamatokat. A birtoklási folyamatokban elég sok esetben, ha azt látjuk, hogy túl sok mindent akar birtokolni, akkor láthatjuk, hogy nincs egyensúlyban. Hiszen, hogyha túl sokat vesz ki a folyamatból, az azt jelenti, hogy nem tudta megfelelően érvényesíteni magát, és nincs kölcsönös kapcsolódásban a környezetével. Napja tekintetében ikrek napja van, a világképet tekintetében, ugye a kommunikáció, az információcsere és a gondolkodásmód tekintetében jönnek, ugye, a kommunikációs megtapasztalások, amelyeket ő az élete folyamán megél, és amelyek alapján mind a viselkedési mintái, mind az érzelmi viselkedési mintái tekintetében leszűri a megtapasztalásokat, és szépen elraktározza magának a működő folyamatokat, a nem működő folyamatokat, és azokat a folyamatokat a továbbiakban próbálja létrehozni, amelyben úgy gondolja, hogy neki helye van, amelyben ő önérvényesíteni tudja, és ezt mind-mind információ tekintetében fogja megtapasztalnia önmagával kapcsolatban, illetve Orbán Viktor esetében az országgal kapcsolatban, hiszen ő minket képvisel
Magyarországot képviseli. Így a Magyarországról alkotnak egy képet, azt bizony szorosan összekapcsolják vele is. Marsa tekintetében egy oroszlán marsról beszélünk, mégpedig a közösség tekintetében, amelyben ugye ha skálarendszert nézünk, pozitív tekintetben kiváló irányító tud lenni, de fontos az, hogy nem zsarnok, nem másokat belekényszerítő ember, hiszen az a skála másik oldalán helyezkedik el. Ebben az esetben a megfelelő irányításban meg kell látni, hogy a skálarendszerben, ugye viselkedési mintától függően önmagunkhoz viszonyítva a helyzetet, mit látunk, mit tapasztalunk. Ő valóban egy irányító, aki nem felülről irányít, hanem mellettünk, közöttünk, meglátva azt, hogy akkor fog tudni előre menni, ha valóban kölcsönösen működik, vagy pedig zsarnokként irányítja a folyamatokat, kierőszakolja a folyamatokat, hogy elérje azokat az állapotokat, amelyet ő meg akar élni az életében, nem foglalkozva azzal, hogy mit is okoz a környezetének. Uránusz és Plutó tekintetében szűzanalógiákat látunk, illetve a hold tekintetében egy 12-es házas szűzholdat látunk. Ezek a jellemzések még nem fogják meghatározni a személyiségét, így természetesen nem mondtam igazából semmit se, hanem csak magukat, az analógiás skála rendszereket mutattam be, amelyben láthatjuk azt, hogy pozitív, illetve negatív aspektusban, ha vizsgáljuk ezeket a folyamatokat, és az ő viselkedési mintáját meglátjuk, akkor mely skála rendszerben tudunk pontozni, és melyek azok a folyamatok az ő viselkedési mintájában, a tudattalan rétegében, vagy már a tudatosan felvállalt rétegeiben, amelyeket alkalmaz annak érdekében, hogy képviselni tudja magát. Először kezdjük az 1993-as beszédével. Milyen időpillanatban, mit kellett volna ugye látnunk az ő viselkedési mintájában, mit kell észrevennünk a tudattalan és tudatos viselkedési folyamataiban, és mi az a viselkedési minta, amely érdekes mód fiatal korában épp úgy jelen volt, mint idősebb korában. Nézzük. 1993. Sok baj van ma a magyar politikában. Az egyik az, amikor azt gondoljuk, hogy úgy tudjuk egymást diszkreditálni, hogy mondunk egy véleményt, amiről azt állítjuk, hogy ez egy erkölcsi alapon megfogalmazott vélemény, ez a miénk. Utána azt mondjuk, hogy a valóságban történt valami, ami ezzel nem egyezik. Aztán nem mondjuk meg, hogy mi az a valami, ami megtörtént. Úgyhogy nekem nincs miért védekeznem, és nincs mi ellen védekeznem. Olyan vélemények ellen, hogy Macó Ágnesi magasságokba emelkedő szónokok esetében szintiszta gangsterizmus, meg ehhez hasonló, ezekre nincs mit kezdenem. Tessék megmondani, hogy mi a baj. Konkrétan, egyenként. Mi a probléma? Hol történt bármilyen, egyébként nem csak ránk vonatkozik ez, bármilyen párt ügyeiben olyan lépés, ahol azt lehet mondani, hogy uraim, ez és ez itt és itt nem kóser. A lényeg az, hogy ezek a vertikumok, azok ne úgy érezzék, amit én minden nap érzek egyébként, hogy a történet vérre megy. És a 90-es választás pedig arról szól, hogy akkor tudunk-e visszavágni, tudunk-e hasonlóan kiszorítási törekvéseket megfogalmazni, el tudjuk-e törölni, ki tudjuk-e szorítani a létező intézményekből azokat, akik egyébként megítélésünk szerint sok esetben méltánytalanul kerültek ezekbe a pozíciókba. Tehát ha szerintem valamiről beszélnünk kell, beszéltünk magunkról, és én nem vagyok az ellen, hogy pártpolitikai fórummal alakuljunk át, és akkor az itt jelenlévő két liberális párttisztelt képviselői fölrólják egymásnak, amiről azt gondolják, hogy föl kell róni. Nem vagyok ellen az ilyen önboncolgatásnak. Íme Orbán Viktor képlete 1993. augusztus 28-ai időintervallumra. Nézzük, mi az, amit látunk. Ebben az esetben mindig a vágytörekvést nézzük, illetve azokat a tudattalan folyamatokat, amelyeket meglátunk az ő esetében. Ugye az érzelmi tengely a halak vonalon helyezkedik el, mégpedig a 6-os házban. Vágyom arra, hogy képviseljem magam, vágyom arra, hogy a sors megadja számomra, hogy
hogy érvényesülni tudjak, és hogy a helyemen vagyok. Tudattalan folyamatok tekintetében, ugye 13 fok 18 percen a szűzben helyezkedik el az analógia, amely bizony már a 12-es házban helyezkedik el, azaz elfogadom azt a helyet, úgy képviselem magam abban a helyzetben, amelyben benne kell lennem, és megfelelően képviselem magamat. Ez egy ciklus folyamatnak volt a része, előtte ugye ez folyamatosan ide-oda halad, ami azt jelenti, hogy az 5-ös és a 11-es házban is megjelent az érzelmi vágytörekvéseiben, valóban képviselni szerette volna magát az érzelmi vágytörekvéseiben, és olyan emberekkel próbált kapcsolódni, akikkel úgy gondolta, hogy ezt létre tudja hozni, akikkel úgy gondolta, hogy önmagát érvényesíteni tudja, és meg tudja élni önmagát ezekben a folyamatokban. Hogy sikerült ez a beszéd? Mit is tapasztalhatott ő benne? Milyen tanulságokat vont le, hogy a sors most őt támogatja, vagy nem támogatja ebben a helyzetben, és hogy neki valóban ott kéne lennie, ahol most jelenleg van? Meglátjuk. Vizsgáljuk nem sokára ezt is. De nézzük tovább ugye az aktuális környezeti hatásokat, amelyben neki az érzelmi folyamatai tekintetében képviselnie kellett önmagát, illetve a viselkedési mintáiban megpróbálta elérni azokat az analógiákat, amelyben elérte az érzelmi szükségletét. Egy érzelmileg érett ember látja, hogy a környezet bántalmazó, látja azt, hogy nem fogja tudni elérni ezekkel az emberekkel azokat a folyamatokat, amiket el szeretne érni. Így két lehetősége van. Vagy azt mondja, hogy keres egy másik környezetet, közösséget, ahova viszont fog tudni kapcsolódni, ahol képes kölcsönösen kapcsolódni, vagy pedig ki erőszakolja a bántalmazó környezetből az energiát. Mind a kettő lépcsőfok igen sok energiát igényel a személy részéről. Nézzük, mi az, amit láttunk ebben a helyzetben. Nekem lett van ilyen komoly mondani való is, de azokat most nem mondom el, majd talán délután vagy máskor. Gyönyörűen látszódik, ugye a Chiron Mars együttállás, illetve az aszcendensén megjelenő Mars, amelyben ki is nyilatkoztatta ugye ezeket a folyamatokat, és meglátni azokat a viselkedési mintákat, amelyeket alkalmaz annak érdekében, hogy ugye az érzelmi belső folyamatait egyensúlyba rakja. Ez egyébként gyönyörűen visszaköszön, ugye más beszéd tekintetében is. Nézzük, hol látjuk ezt a beszédet. Hozzászólásokat. Szívesen vitatkoztam volna önökkel az elnökségi programunkról, amit itt bemutattam, de láthatóan ez önöket nem érdekli. Nos, nekem lett van ilyen komoly mondani való is, de azokat most nem mondom el, majd talán délután vagy máskor. Jó pár év eltelt a két felvétel között, mégis itt maradt ez a viselkedési minta. És akkor most menjünk 1996-ba, haladjunk az idővel, és nézzük meg az ő viselkedési mintáját, hogyan nyilvánul meg, illetve, hogy ebben a helyzetben mit látunk, milyen hatások érnek, és ebben a tekintetben hogyan nyilvánul meg. Nem csak, hogy kitapintható, hanem talán már saját magad számára is megdöbbentő. Megdöbbentő, az szerencsére nincsen. Van változás a külsőségekben mindenképpen. Tehát ha már 89-et említetted, például volt szakállam, időnként hosszú volt a hajam. 89-ben még talán úgy jártam fodrászhoz, hogy egy évben egyszer vagy kétszer, és akkor ilyen 0,3-assal letolták a fejemről a hajamat, és amíg el nem jött a következő nyár, addig az nőtt. De aztán, ahogyan végül is a népszabadon választott képviselője lettem, és a tisztelt házban kellett dolgoznom, az egyfajta kötelezettséggel mindenképpen járt. És ezt tudatosították például benned, vagy pedig saját magad is beérted? voltak kellemetlen élményeim. Elmentem lakossági gyűlést tartani például. Minél kisebb településre mentem, ez annál gyakrabban ismétlődött meg. És hát a külsőségekre keveset adva, farmering,
farmernadrág, tiszta, de azért egy kicsit csapzott haj. És ott beszélgettünk 2 órát mondjuk egy faluban 100-150 emberrel. És akkor azt mondta a végén egy idősebb bácsi, hogy na jó, fiam, nagyon örülünk, hogy eljött ide, még erre nem járt parlamenti képviselő, ez a falu életében új esemény. Tetszett, amit mondott, már amit értettem, mert nagyon gyorsan beszélt, de egy dolgot azért jegyezzem már meg, nézze meg, rajtam is fehér ingés nyakkendő van, és ha én megtiszteltem magát azzal, hogy fölöltöztem, akkor ezt maga is igazán megtehetné. De ezt nem bántóan mondta, hanem csak mint egy úgy az unokának a nagyapja, talán így ez lenne a legjobb hasonlat. És akkor éreztem, hogy nem vagyok teljesen a magam ura. 1996-ban főként a párt átalakításával, új politikai arculat kialakításával és országi járásokkal foglalkozott, azaz ebben az esetben még nem kapta meg azokat az energiaforrásokat, amelyre neki szüksége volt ahhoz, hogy önmagát érvényre juttassa, és ugye a folyamatokban, ugye energia jutott állapotban létrehozza a politikusi pályafutásának, ugye azt az állapotát, amelyben vezetőként tudja képviselni magát. Úgyhogy a viselkedésében olyan folyamatokat látunk, amikor ugye kér energiát a folyamatból, amikor egészségesen energiát rak a folyamatba, amikor valóban interjúkat hoz létre, amikor valóban vitatkozik, amelyben valóban a nézeteit osztja meg, és amelyben valóban a vezetői szerepköröket mutatja meg. Nézzük a képletet. 1996-ban a felszálló holdcsomópontja pontosod be az aszcendensre, a leszálló holdcsomópont pedig természetesen ugye a DC pontra, azaz az érzelmi kifejezései tekintetében ugye fizikálisan is fel tudta vállalni magát, hogy most ezt pozitívan vagy negatívan tette, ezt döntsétek el. Ugye ebben az értekezletben beszél arról, hogy a külsejét teljesen át kellett formálnia annak érdekében, hogy önmagát valóban fel tudja vállalni, hogy őt valóban egy vezetőnek lássák az emberek, és valóban megbízzanak benne, és azt tudják mondani, hogy képviselni tudja őket. Ez ugye egyértelműen megmutatkozik az ő esetében, és a mérleg analógiákban látható, hogy létre kell hozni ezeket a folyamatokat annak érdekében, hogy valóban fel tudja vállalni magát, és ugye a maga a Keiron ugye szintén a mérlegben helyezkedik el, így ugye az érzelmi szükségletet tekintetében ezeket a folyamatokat meg kell lépnie, valóban energiát kell rakni a folyamatba, hogy ugye létrehozza ezeket az állapotokat. Ezek energiát igénylő folyamatok, amelyeket neki meg kellett teremtenie, amelyeket neki létre kellett hoznia ahhoz, hogy valóban meg tudja élni azokat a folyamatokat, amelyben képviselni tudja magát. Érzelmi szükséglet tekintetében, a vágytörekvéseiben ugye az oroszlán analógiában helyezkedik el, mégpedig a 11-es házban az oroszlán Lilit, így mindenféleképpen a vágytörekvéseiben benne vannak azok a folyamatok, amelyben látnia, irányítania kell ezeket az állapotokat, amelyben valóban szervezni akar, amelyben valóban létre akarja hozni ezeket a folyamatokat, viszont ugye csak akkor fogja tudni létrehozni, hogyha az ösztönös, tudattalan folyamataiban meglátja, hogy mit kell felvállalnia, mit kell létrehoznia. És ez ebben a helyzetben ugye a vízöntő analógiában jön létre, mégpedig a Szaturnusz 5-ös házában elhelyezkedésével felvállalom-e tudatosan a felelősséget. Felvállalom valóban azokat a feladatokat, amelyek ugye energiába kerülnek, de ha megteszem, ha valóban meglépem ezeket az állapotokat tudatosan, akkor létrehozhatom önmagam képviselését, és érzelmi folyamatait meg tudom lépni ebben az állapotban. Döntsd el te, hogy azzal, hogy változtatott a külsején, azzal, hogy felvállalta azt, hogy az önérvényesítése tekintetében nem csaponghat össze-vissza, hanem a közösségben neki,
ha fel akar vállalni egy szerepkört, akkor bizony úgy kell felvállalnia, mint ahogyan azt az emberek elvárják tőle, hiszen csak akkor tudnak bizalmat szavazni neki, hogyha úgy képviseli magát, amelyben meg is tudja kapni a kölcsönös együttműködést, és amelyben az emberek valóban ellátják, hogy alkalmas lesz őket képviselni. És akkor nézzünk egy következő, igen fontos pontot, amelyben ugye már nem magát, a viselkedési mintáját vizsgáljuk, hanem az idő pillanatban azt nézzük, hogy másokhoz hogyan viszonyul, másokkal szemben hogyan tudja érvényesíteni magát, utána már megtanulta ezeket a folyamatokat, amelyben önmagát ugye tudja képviselni, és amelyek által másokat meg tud győzni, és megfelelő energiát rakott már be a folyamatba. Igen híres, ugye Gyurcsány Ferenc és Orbán Viktor vitája, de mit is tapasztalhattunk ebben az időpillanatban, és nézzük a tranzit hatást, hogy mi is zajlódhatott le Orbán Viktor esetében, és nézzük meg, hogy Orbán Viktor és Gyurcsány Ferenc esetében milyen konfliktus rajzolódott ki, hogyan tudta a másikat kibillenteni az érzelmi stabilitásából, amelynek segítségével el tudta érni, hogy a másik ne tudja megfelelően képviselni magát, és ne tudja úgy képviselni magát, hogy az emberek valóban bizalmat tudjanak neki szavazni, valóban azt a nézőpontot tudják kialakítani, hogy ő képviselni tudja az országot. Jó estét kívánok! Köszöntjük a televízió nézőket és a rádió hallgatókat a Magyar Televízió 8-as stúdiójából. Jó estét kívánok! 4 nap múlva parlamenti képviselőket választ az ország, egészen pontosan 83 óra múlva megnyílnak a szavazóhelységek. A kampány célegyenesében pedig vita, illetve viták. Ma Gyurcsány Ferenc miniszterelnök az MSZP miniszterelnök jelöltje, és Orbán Viktor a Fidesz Magyar Polgári Szövetség elnöke miniszterelnök jelöltje között. Jó estét kívánunk önöknek is, uraim! Jó estét! Jó estét! Ennek vita lesz. Mindaz, ami ma este itt zajlik, a pártok megállapodása alapján történik. Az MSZP és a Fidesz közösen döntött a vita szabályairól, még a moderátorok személyéről is. Javaslatukra közjegyző előtti sorsolással határoztuk meg a megszólalás és a témák sorrendjét is. Minden megszólalásnak meghatározott időkerete van, az órát majd önök is látják a képernyőn. A vita menete a következő. 2-2 perces bevezetőkkel kezdünk a hétfői sorsolásnak megfelelően. Először Gyurcsány Ferenc, majd Orbán Viktor beszél, majd a vita legvégén az utolsó szó Orbán Viktort illeti. A bevezetők után 8 témában ismertetik álláspontjukat a miniszterelnök jelöltek. Ezek a következők: az első mezőgazdaság, falvak helyzete, a második adók, költségvetés, államadósság, a harmadik lakástámogatás, otthonteremtés, családtámogatás, a negyedik az egészségügy, az ötödik az oktatás, a hatodik témakör gazdaságpolitika, gazdaságfejlesztés, vállalkozások támogatása, a hetedik munka, munkahelyteremtés, munkanélküliség, és a nyolcadik, az utolsó témakör pedig nyugdíjak, bérek, árak, megélhetés. Az egyes témák kifejtését a megállapodásnak megfelelően a résztvevők felváltva kezdik. Az egyes témakörök felépítése szintén a pártok megállapodása alapján a következő. 3 perces álláspont ismertetés után a másik félnek 1 perces reagálásra van lehetősége, majd ő ismertetheti álláspontját ugyanerről a témáról 3 percben, és erre a 3 percre 1 percben reagálhat az először megszólaló. A két párt képviselőinek megállapodása alapján ezúttal mi gazdálkodunk az önök idejével. Ha valamelyikük túllépi a rendelkezésére álló 3, illetve 1 percet, azt a következő 3, illetve 1 perces megszólalásából vonjuk le. Az idő lejártával a megkezdett mondatot mindenki befejezheti, de új mondatot már nem kezdhet. Mi kénytelenek leszünk könyörtelenül közbeszólni, ahogyan ebben a pártok megállapodtak. Tehát a feleselő homokóra hálás feladatát vállaljuk magunkra ezen az estén. Ha valaki egy-egy alkalommal nem használja ki a rendelkezésére álló időkeretet, akkor azok a másodpercek elvesznek. A vita során jegyzetelni természetesen lehet, de semmi más segédeszköz, táblázat nem használható. A pultot pedig nem szabad elhagyni. Ennyit a szigorú szabályokról. A
politikai pártok, a stábok elfogadták ezeket a szabályokat. Kérdezem önöktől, hogy önök is elfogadják ezeket? Igen. Hogyne, természetesen. Kezdődik tehát a vita. Először 2 perces bevezetőre kérem a sorsolásnak megfelelően Gyurcsány Ferencet, parancsoljon. Jó estét kívánok! Először is hadd mondjak köszönetet azoknak, akik ezekben a percekben is a gátakon vannak, óvják, védik városaink, falvaik biztonságát. Lehetővé teszik azt, hogy mi meg végezhessük a dolgunkat. Nem csak itt a stúdióban, hanem természetesen szerte az országban. Szóval köszönet a győzőknek, akik győzik a munkát ott a gátakon. Ami pedig a vitát illeti. Elsősorban is azt szeretném ma este elérni, hogy derüljön ki, hogy egy erős és sikeres Magyarországot szeretnénk csinálni. Közösen. Egy olyan országot, amelyben az emberek tehetsége és szorgalma az végül eredményre vezet. Igen, hiszek ebben az országban. Hiszek abban, hogy csinálható egy jobb ország. Sokak, milliók akaratából és tehetségéből. Hiszek abban, hogy teremthető egy igazságos ország, ahol nem válik el a fent és a lent. Hiszek abban, hogy teremthető egy olyan Magyarország, ahol a vidékiség, falura születni az nem átok, hanem nagy reményteljes lehetőség elindulni az úton, fölemelkedni mindenki számára. Hiszek egy olyan országban, amely nem a múltba fordul, ahol megbecsüljük egymást, ahol a politikai riválisok tudják, hogy bizony szociáldemokrata, konzervatív és liberális együtt alkotja a magyar politikát. Nem csak becsülik, hanem tisztelik egymást. Hogy a politikában nem a sértések, hanem a megbecsülés az úr. Ilyen országban hiszek. És azt is tudom, hogy ezért képesek vagyunk tenni. Tudom, hogy amit mi képviselünk, Magyar Szocialista Párt, az erős Magyarországot eredményez. Együtt a kormánnyal, együtt az emberekkel és a családokkal. Tennék ezt itt az országért. Gyerünk Magyarország, vagy ahogyan mondják az interneten, húzzunk bele. Köszönjük szépen, szintén 2 perces bevezetőre van lehetősége Orbán Viktornak. Tessék, elnök úr! Jó napot kívánok, én is tisztelettel szeretném köszönteni önöket is, az elnök urat is, meg a nézőket is. Én is hadd kívánjak sok sikert, erőt és kitartást azoknak a magyaroknak, akik most a gátakon dolgoznak. Remélem meg tudják tartani lelkesedéssel és munkával a egyre nagyobb hullámban érkező vizet, nem csak a Dunán, hanem reményeim szerint majd a Tiszán is. Nos, ami pedig a választásokat illeti, 16 esztendővel ezelőtt végrehajtottunk közösen egy rendszerváltoztatást. A szabadságot akartunk. A szabadságról sokféle definíció létezik. Én úgy vallom, hogy a szabadság azt jelenti, hogy magunk hozhatunk döntést a saját magunk sorsáról, a családunk sorsáról és a magyar nemzet sorsáról is. Ez a lehetőség áll most előttünk, ezért arra bíztatok mindenkit, és arra kérek, hogy vasárnap jöjjön el, és éljen a szabadság adta lehetőséggel, hozzon önálló döntést. Önálló döntést, ami azt jelenti, hogy tisztelettel arra kérem a nézőket, hogy talán kevéssé a pártkampányokra, meg a fizetett hirdetésekre hagyatkozzanak. Arra kérem őket, hogy nézzenek körül a saját házuk táján, családjukban, szomszédságukban, a saját maguk életében. És ítéljék meg saját maguk, a saját maguk tapasztalatai alapján, hogy milyen volt ez a 4 esztendő. Ítéljék meg, hogy azt kapták-e, amit szerettek volna, betartották-e az ígéreteket, amiket tettek nekik. Ha úgy gondolják, hogy ma jobban élnek, könnyebben élnek, akkor azt tanácsolom, hogy szavazzanak a változatlanságra. Ha pedig úgy gondolják, hogy nem azt kapták, nem erre számítottak, nem tartották be az ígéreteket. Ha úgy látják, hogy jobban akarnak élni, akkor pedig tisztelettel arra kérem a kedves magyar állampolgárokat, hogy szavazzanak a változásra, és tüntessenek ki bennünket a bizalmukkal. Köszönjük. Köszönjük szépen! Nézzük a 2006-os vitájukat, és nézzük a tranzit állásokat, hogy mit kellett neki ugye megélnie, mi az, amit látunk a viselkedési mintájában, és milyen kapcsolatban volt Gyurcsány Ferenccel, illetve hogyan tudta az egyik fél a másik felet kibillenteni az érzelmi állapotából, amely tekintetében ugye elérte azt, hogy ne
tudja megfelelően képviselni magát, és ne tudja azt az állapotot kialakítani magáról, amelyet képviselni szeretett volna. Nézzük a 2006-os februári időszakot. Mi az, amit látunk az ő képletében? A képletében azt látjuk, hogy a felszálló holdcsomópont a DC-jéhez fog közeledni, a leszálló holdcsomópont pedig ugye az aszcendensére fog közeledni. Ugye ebben az esetben látható, hogy a pozitív kivezetés a környezet tekintetében fog megérkezni, ha ő valóban megfelelően képviseli magát, és valóban a viszonyítási alapjaiban azt éri el, hogy a környezet úgy ítélje meg, hogy ő valóban létre tudja hozni ezeket a folyamatokat, akkor együtt tud cselekedni az emberekkel. És ezt próbálja népszerűsíteni, ezt próbálja kommunikálni, hogy ő valójában együtt szeretne cselekedni a többi emberrel. Érzelmi szükséglet tekintetében ugye létre kívánja hozni ugye azokat a fizikai folyamatokat, amelyben ugye ezek a valóságosan létrehozható folyamatok létre tudnának jönni. Viszont meg kell látnia azt, hogy nem biztos, hogy rendelkezik azzal a sorsbeli, illetve aktuális dinamikai időpillanatban létrehozható folyamatokkal, amellyel a környezet úgy tudja az ő viselkedési mintáját megítélni, hogy valóban együtt akar cselekedni, valóban létre akar-e hozni, és hogy milyen viselkedési mintákat is alkalmaz. Nézzük azt, hogy alapjáraton ugye az érzelmi vágytörekvéseiben láttunk már egy olyan folyamatot, amelyben sajnos önszabotálóan viselkedett, amelyben a cselekvéseiben szándékosan kivette az energiát a folyamatokból, azaz érzelmi manipulálva annyit jelenített meg, hogy ő cselekedne, ő létrehozta volna ezt a folyamatot, de hát ugye a környezet nem volt képes együttműködni vele, így hát ezt nem hozná létre, majd esetleg egy kicsikét később, ha valaki kíváncsi rá. Tehát láttuk ugye ezeket a negatív viselkedési mintákat, illetve láttuk azokat a folyamatokat is, hogy amikor ő energiát rak a folyamatba, akkor ugye megkapta azt a megtapasztalást, hogy létre tudja hozni ezeket az állapotokat, ha valóban felvállalja a felelősséget, ha valóban meglépi ugye ezeket a folyamatokat és megfelelően képviseli magát, akkor létrehozható az az állapot, amelyben bizalmat épít ki a többi emberrel, és megszavazzák őt. Annak érdekében, hogy valóban az emberek érdekét szolgálja, vagy legalábbis úgy szolgálja az emberek érdekét, ahogyan ő gondolja, hogy az emberek érdekét szolgálja. Abban az állapotban, abban az időpillanatban, amelyben akkor ugye éltünk. Ebben az esetben maga az érzelmi tengely egy nagyon erőteljes, ugye Hold, Uránusz és Nap együttállás tekintetében is ugye elhelyezkedett, amely tekintetében a sors keze elég erőteljesen benne volt ebben a folyamatban. Viszont ebben az esetben azt kell meglátnunk, hogy ugye ha nem megfelelő környezethez kapcsolódik az ember, akkor nem fogja tudni megélni azokat a folyamatokat, amelyeket a vágytörekvéseiben létre akarna hozni. Tehát nem tudta elérni az emberek tekintetében, hogy a cselekvéseiben létrehozza azokat a kivezetési folyamatokat, amelyben a többi ember meglátja azt, hogy ő valóban fizikailag ezeket a folyamatokat létre akarja hozni, és ő valóban alkalmas arra, hogy másokkal együtt cselekedjen, és hogy ezeket a problémákat orvosolja és létrehozza. Hogy miért? Mi okozta ezt a problémát? A sors keze? Vagy neki nem kellett volna ugye akkor abban a helyzetben miniszternek lennie? Hiszen az emberek tekintetében pont az volt a cél, hogy stabilitás alakuljon ki, hogy egy olyan ember irányítsa az országot, aki valóban átlátja a folyamatot. Azonban mi volt az a nézőpont, amelyben nem tudta ezt elérni, amelyben az emberek nem gondolták azt, hogy ő együtt akar működni. Valóban Gyurcsány Ferenc
nem megfelelő közvetítése vagy lehúzása hozta ezt létre, hogy az emberek úgy ítélték meg, hogy szeretnék ugye azokat a folyamatokat átélni, amelyet ugye a másik kormány nyújtott volna nekik, a kényelmet, a biztonságot. Valóban a másik személy jobban érzelmileg tudott kapcsolódni az emberekhez, és el tudta érni, hogy ő jobban tudja képviselni magát, és elhiggyék róla, hogy sokkal jobban képviseli magát, mint Orbán Viktor. Ha megnézzük a viselkedési mintáját, és akkor itt elemezzük, hogy mit is tett, mi is történt. Először is harcolt, vitázott. A harca-vita az mely analógiával azonos? Egyértelműen a Kos analógiával. Mégpedig, ugye, a 7. évad tekintetében a Kos analógiával fog egyezőséget kialakítani. Tudatosan vállalta fel a vitát? Igen. Azért vállalta fel, mert úgy gondolta, hogy ezzel a vitával a kompromisszumot fogja létrehozni. Biztos vagyok benne, hogy ez volt a célja. Létre tudta hozni, hogy valóban egy aktív embernek mutatta be magát, aki valóban az emberek érdekét szolgálja, aki valóban képviselni tudja őket. Igen, ebben a videóban azt látjuk, hogy ugyan nem mindenben, de képviselte magát, és ugyan nem annyira erőteljesen, nem annyira önbizalomban gazdagon, mint a másik fél, de képviselte magát. A cselekvései tekintetében láthatóak ezek a folyamatok. Azonban valóban az a megoldás, hogy harcolok? Valóban az a megoldás, hogy háborút hozok létre, amelyben azt látják az emberek, hogy harc folyik? Egy harcban lehet csak kompromisszumot kialakítani? És ez súlyos probléma, amelyet meg tudunk figyelni Orbán Viktor személyiségében. Ahhoz, hogy ő kompromisszumosan képviselje magát, ahhoz, hogy ő a diplomata tudjon lenni, ahhoz szükség van egy háborúra, ahhoz szükség van egy harcra, ahhoz szükség van az összeütközésre, ahhoz, hogy ő a célját el tudja érni. Viszont az már problémás, ha ezt ő maga hozza létre, ha ő maga erőszakolja ki ezt a folyamatot, és a viselkedési mintájával erőlteti a kompromisszumot, erőlteti azt, hogy a kompromisszumot ő tudja létrehozni. A stabilitást csak ő tudja létrehozni, és ez már problémás. És itt mutatkozik meg először a személyiségében és viselkedési mintájában, hogy ő igenis provokálja a harcot. Ő igenis létrehozza ezeket a folyamatokat annak érdekében, hogy a környezet úgy ítélje meg, hogy ő egy diplomatikus ember. Holott igazából ő volt az, aki ösztönözte ezt a helyzetet, a másik fél pedig egyszerűen az érzelmi folyamatából kibillentve leuralta ebben az állapotban. Az állapotban nem tudott volna ugye nyerni. És mit tanult meg ebből a helyzetből? Azt, hogy kell szítani a feszültséget. Vagy azt, hogy még nagyobb feszültséget, még nagyobb harcot kell létrehozni annak érdekében, hogy ő képviselni tudja magát. És akkor vizsgáljuk analógiás szinten ugye a viselkedési mintát, pontozva, hogy mi az, amit látunk, mi az, ami a jelenlegi időszakban is látható, hogy most már ugye végig tekintettünk ugye a viselkedési mintán, az aktuális dinamikai helyzethez való viszonyítási alapunk megvan, és az aktuális dinamikai időpillanathoz vizsgáljuk ugye a helyzeteket, vissza fogunk térni ugye az aktuális helyzetre, most ugye 2025. 10. hó 19.
9-e van, tehát megvizsgálva azt, hogy mit látunk, ugye energetikailag mit látunk a viselkedési mintákba, vissza tudunk nézni ugye a önszabotáló viselkedési mintákra, vissza tudunk nézni azokra a viselkedési mintákra, amelyek ugye pozitív visszacsatolással ugye létrehozták ugye azokat az állapotokat, amely tekintetében ő valóban képviselni tudta magát, és most már látjuk ugye azokat a folyamatokat is, amelyben ő energiát vesz ki a folyamatból, amely a közösség számára sajnos egy hátráltató helyzet, amelyben ő nem tudja megfelelően képviselni az országot, illetve önmaga erőltetése miatt ugye olyan folyamatokba megy bele, olyan folyamatokat erőltet, amely csak az ő érdekeit szolgálja, nem pedig az ország érdekeit szolgálja. Jó, nézzük ugye magát az analógiás helyzetet. Ugye beszéltem arról, hogy neki egy mérleg Lilithje van, és egy Kos Évája van, ugye 1-es, 7-es ház analógiában, ugye feszült helyzetnek kell lennie ahhoz, hogy ő kompromisszumot tudjon létrehozni. Na most, hogy kikkel kapcsolódik, kikkel hozza létre ezeket a cselekvéseket a kompromisszum létrehozása érdekében, az nagyon döntő. Ugye első alkalommal Gyurcsány Ferenccel volt ugye ez a kettős harc, amelyben ugye megpróbálta ugye azokat a cselekvéseket meghozni, amely tekintetében a kompromisszumot létre tudta hozni, amely tekintetében önmagát tudta képviselni, és amely tekintetében úgy gondolta, hogy ő megfelelően tudja képviselni magát annak érdekében, hogy miniszterelnökké váljon. Ugye ezekben a folyamatokban nem érte el ugye ezt az állapotot azért, mert Gyurcsány Ferenc érzelmi folyamataiban kibillentette, ugye nem megfelelően az azonosságot nem lehetett látni, hogy egy stabil ember, nem lehetett látni, hogy megfelelően tudja képviselni az embereket, és nem lehetett látni azt, hogy ő ugye a békét akarja szolgálni, hiszen ugye vitába került, hiszen ugye a cselekvéseiben egyértelműen láthatóvá váltak azok a tudattalan folyamatok, amelyre lehet, hogy ő nem látott még rá akkor, vagy nem tudta érzékelni azt, hogyha az emberek azt látják, hogy valaki vitatkozik, harcol, akkor annak a célja ugye nem a kompromisszum elérése, vagy olyan vitákba megy bele, amelyben érzelmileg ugye kibillentődik, és ezáltal, mivel hogy érzelmileg kibillentődik, ezáltal ugye az önazonosság nem tud kialakulni, és akkor itt jön az a folyamat, amikor a külső szemlélődő azt mondja, hogy valami nem stimmel az ő viselkedési mintájában, valami nem stimmel abban, amit mond, nem tudja magát megfelelően képviselni, tehát engem sem fog tudni ugye megfelelően képviselni, stb. Ugye, ugyanezeket a helyzeteket látjuk most jelenleg a 2025-ös információkban is, csak ugye itt teljesen más környezeti hatások azok, amik érvényesülnek, és meg kell látni, hogy más környezeti hatások tekintetében egy bizonyos viselkedési mintát, hogyha ő alkalmaz, az valóban a közösség érdekét fogja szolgálni, vagy pedig egyedül az ő érdekét fogja szolgálni, amely sajnos problémás lesz a többi emberre nézve, hiszen energiát fog követelni a folyamatból, annak érdekében, hogy ő érvényesíteni tudja önmagát. Magát a viselkedési mintát, ugye, hogyha vizsgáljuk, ugye a pozitív viselkedési minta tekintetében, hogyha ugye a Lilith analógiában ugye pozitívan a kompromisszumot akarja létrehozni, ennek érdekében cselekszik, akkor ugye itt azt kell megvizsgálni, hogy a békéért való harc valóban létrejön-e. Ő valóban önmagát képviselte, vagy pedig egy országot képviselt. Azért harcolt, hogy mindenkinek jó legyen, vagy azért harcolt, hogy önmagát tudja érvényesíteni, és itt ezeket a pontokat kell vizsgálni, és megnézni ugye a cselekvéseiben, ugye a harcolási technikájában. Jó, tehát, hogy itt lássuk meg, vagy pedig a látszatot tartotta fent, hogy ő valójában ugye másokért küzd, de igazából önmagát szeretné ugye képviselni, és ez az, amit meg kell látni az érzelmi indítatásban. Nem azt, hogy ő képviseli magát, nem azt, hogy ő kompromisszumot akar létrehozni, nem azt, hogy ő egy diplomata, hanem azt,
hogy miért alakul ki ez a folyamat. Azért, hogy energiához jusson, vagy pedig azért, hogy kölcsönösen történjen meg a kapcsolódás. Jó, hogyha ugye energiát éget a folyamatba, akkor ugye arról van szó, hogy tudattalanul vagy tudatosan cselekszik, energiát rak a folyamatba, viszont maga a kompromisszum nem jön létre. Ez mely esetekben történik meg, hogyha a kompromisszumnak ő nem a részese, hogyha neki nincsen helye abban a kompromisszumnak a létrehozásában. Tehát cselekszem, de nem fogok kompromisszumot létrehozni. Azaz egy plusz cselekvést hozok létre, ugye energiát rakok a folyamatba, hogy ne jöjjön létre maga a kompromisszum. Ez viselkedési mintákban is meg tud mutatkozni, amikor égetem a cselekvést, amikor plusz cselekvéseket hozok létre, de igazából nincs semmi jelentősége, ha nem cselekszem, akkor sem fog a kompromisszum létrejönni, ha cselekszem, akkor sem fog a kompromisszum létrejönni. Jó, tehát feleslegesen energiát pazarolni pedig nem szükséges, ezek egy maguk az energia pazarló folyamatok, amelyeket egyébként önszabotálásnak szoktunk hívni, ugye a viselkedési mintákban ezt szoktuk ugye vizsgálni, hogy miért csinálod, miért hozod létre azt a folyamatot, hogyha maga az érzelmi vágytörekvés nem is tudna létrejönni. Jó? A másik folyamat, amikor energiát vesz ki az ember a folyamatból, tehát nem energiát pazarol, hanem magát a környezetet hozza olyan helyzetbe, hogy a környezet hozza létre magát az érzelmi folyamatnak a létrehozását, úgy, hogy neki ugye nem kell cselekednie ahhoz, hogy ez a kompromisszum ugye létre tudjon jönni. Ez egy energia kivevő folyamat. Itt ugye arról van szó, hogy ugye a kompromisszum létrejönne, neki pedig nem kell cselekednie ahhoz, hogy ez a kompromisszum létre tudjon jönni. Tehát, hogy a kompromisszumban ő nincsen benne, neki nincsen döntő szerepe, nem ő hozza meg, nem ő hozza létre ugye magát a kompromisszumot, nincsen jelentősége annak, hogy abban a kompromisszumban benne van, vagy nincsen benne. Viszont energiát tud kivenni belőle, mert ha ő benne van, vagy legalábbis látják, hogy ő abban a kompromisszumban részt vett, akkor ezáltal ugye egy pozitív megítélést kap. Ugye mindenki azt mondja, hogy igen, döntő jelentősége volt abban, hogy ez a kompromisszum létrejöjjön, aktív cselekvést hozott létre annak érdekében, hogy ez a kompromisszum létrejöjjön, holott igazából nem rajta múlott, nem ő volt az, aki a kompromisszumot ugye megalkotta, létrehozta, nem az ő jelentősége, illetve a döntési köre volt az, hogy ez a kompromisszum létrejöhessen. Jó, és ugye a negyedik analógia, amiről beszéltem már, hogy negatív-negatív analógiában nem is cselekszem, nem is jön létre kompromisszum, stb. Stb. Itt ugye, amit még vizsgálunk az energia folyamatokban, az maga a halak Keiron, ugye az 5-ös házban, érzelmi szükséglet tekintetében energiát vesz ki a folyamatból, vagy pedig energiát rak a folyamatba, ő valóban alkalmas-e arra az állapotra, amelyet ő képvisel, valóban önérvényesítése tekintetében van akkora energiája, hogy létre tudja hozni, vagy pedig energiát vesz ki a folyamatból annak érdekében, hogy ő a kompromisszumban szerepet játszon. Jó, és akkor itt ugye vizsgáljuk azt, hogy Gyurcsány, illetve Orbán tekintetében mi történet, illetve vizsgáljuk azt, hogy a mostani aktuális dinamikai időpillanatban mi az, amit látunk, mi az, amit észreveszünk, és mi az, amivel számolnunk kell ennek tekintetében. És akkor vizsgáljuk meg azt is, hogyha ettől teljesen eltekintünk, ha ettől teljesen eltekintünk, akkor mit tudunk látni a dinamikai folyamatokban, az érzelmi folyamatokban, mi az, ami egészséges, és mi az, ami nem egészséges folyamat. Na most visszamehetünk Trianonhoz, visszamehetünk ugye azokhoz a folyamatokhoz, amelyben ugye egy kicsi országról beszélünk, illetve lássuk meg azokat a folyamatokat, hogyha te ugye nem vagy egy olyan nagy döntéshozó ebben az állapotban, akkor mit teszel egészségesen? Mik azok a viselkedési minták, amik várhatóak a te esetedben? Felhívom a figyelmet arra, hogy volt egy beszéd, amelyben Orbán Viktor ugye kijelentette azt, hogy a béke létrehozásában Magyarország nem fog fontos szerepet vállalni. Tessék.
Egyetértek a kancellár úrral. Tehát Magyarország egymagában itt nem tud eredményt elérni. Ami eredményt el lehetett érni, azt elértük, mert Európában ma beszélünk a békéről, meg a tűzszünetről. A magyar elnökség előtt erről nem lehetett még beszélni sem. Ennyit elértünk. Ez szép, csak kevés. És a kancellárnak igaza van, ha többet akarunk, ehhez kellenek a németek, meg a franciák. Én nem régen mindkettőjükkel találkoztam. Mondtam a német kancellárnak, hogy kellő tisztelettel, de siessen, és kezdjen tárgyalásokat, lépjen kapcsolatba az oroszokkal. És ezt elmondtam Párizsba is. Siessen, lépjen kapcsolatba az oroszokkal. És ne titokban, hanem nyilvánosan. Kezdjünk tárgyalni az oroszokkal, mert egyébként jön egy Donald Trump nevű ember. Megnyeri a választást. Ő azonnal tárgyalni fog az oroszokkal. És mi európaiak ott fogunk ülni majd a Hokedlin, a Stokin, ott valahol a sarokba, a nagyfiúk meg az asztalnál. Miért jó ez? Az a kérdés áll, nem látom a kellő mélységét. Ez nem kritika, mert ők a boldog nyugaton nőttek föl, háború utáni nemzedék, éltek a jólétben, mi nem. Mi a Szovjetunió által megszállt országba születtünk. Úgyhogy nekünk van képünk arról, hogy mi az, hogy Oroszország. És ebben a háborúban most kiderül, hogy az Oroszország megértése, mint intellektuális probléma, az van jelen az európai vezetők körében. Mi is Oroszország? Hogyan kell azt megérteni? Hogyan kell hozzá viszonyulni? Ennek az átgondolása teljesen hiányzik az európai politikából. És én nem akarom a magam értelmezését senkire se ráerőltetni, azok az erő nyelvén beszélnek. Mert az országukat nem a szabadság tartja össze, hanem az erő. Ezért, ha beszélni akarsz oroszokkal, az erő nyelvén kell beszélni. Gazdag kell, hogy legyél, pénzed kell, hogy legyen, katonai erőd legyen, és politikai vezetésed kell, hogy legyen, mert nekik mindig van. És mi egész egyszerűen balszerencsések voltunk 22-ben. Mert Amerikában nem Trump volt az elnök, és Németországban újonc kancellár volt. Ma délután beszéltem az elnökkel. Készülünk. Hiszen nem Magyarország ugye az az ország, aki elegendő, aki elég nagy, illetve akinek döntő szerepe van ugye abban, hogy ezt létrehozza. Nézzük. Ezzel ellentétben mit látunk most jelenleg? Magyarországon van ugye a béketárgyalás Trump és Oroszország között, amelyben ugye Ukrajna is szeretne becsatlakozni, de mi történik? Meg volt-e hívva? Nem volt-e meghívva? Valóban egy béketárgyalásról van ez szó, illetve miért Magyarország vállalja fel ezt a szerepkört? Hiszen ő egy kicsi ország. Mi lenne egyébként, ami egészségesen elvárható lenne? Hogyha megnézzük egy közösséget, és most nézzük meg az európai közösséget, látjuk azt, hogy Németország igen nagy, Lengyelország, még Ukrajna is jóval nagyobb, nézzük meg ugye a kisebb országokat, ők mit tesznek ebben az állapotban? Valóban ugye belefolynak ezekbe a folyamatokban, valóban magukhoz ragadják azt az állapotot, hogy egy békét alakítsanak ki? Tehát, hogyha nézzünk egy érzelmi közösséget, amelyben vannak a kisebb emberek, és vannak azok az emberek, akiknek magasabb energiaforrásaik vannak, akkor egészségesen azt látjuk, hogy akik kisebbek, azok ugye várnak, inkább ugye azokban a folyamatokban vannak benne, amelyben átadják a nagyobb embereknek, azoknak az embereknek ugye a döntéshozatalt, amelyben ugye ők megfelelően fogják tudni képviselni ugye az állapotokat. Hogyha ugye elnyomás van, és ugye a nagyobb energia
készlettel rendelkező személyek ugye nem érdeke, hogy béke legyen, akkor meg ugye, de a kisebbeknek érdeke, akkor ugye egy harc alakul ki, amelyben a kicsi próbál hatást gyakorolni ugye a nagyobb ember, a nagyobb energiaforrással rendelkező személyre, hogy kölcsönös együttműködés van, hogy kölcsönös együttműködésben igenis neki kellene ugye a békét elérni, a kompromisszumot elérni annak érdekében, hogy létrejöjjön a folyamat. Tehát azt látjuk, hogy a kicsinek, a kisebbnek kell egy olyan viselkedési mintát alkalmaznia, amellyel kölcsönösen együttműködve a nagyobbal ugye arra a folyamatra hozza bele, amelyben a nagy fogja elérni, hogy ők közösen tudjanak érdeket érvényesíteni. Na most mit látunk? Azt látjuk, hogy Magyarország Brüsszellel, illetve az összes többi nagyobb országgal együttműködve akar egy kompromisszumot létrehozni, vagy azt látjuk, hogy ő önmaga, mivel nem tudott együttműködni a nagyobbakkal, így fogta, hogy nem tud a kompromisszum létrejönni, nem tud a kölcsönösség létrejönni, ezért fogta energiát kivéve a folyamatból, majd ő ugye megmutatja azt, hogy a nagyok nélkül is képes elérni a kompromisszumot. Na most ez eléggé problémás, mert itt jön az, hogy egy befixált folyamatról beszélünk, nem arról beszélünk, hogy kölcsönös kapcsolódás van, nem arról beszélünk, hogy kölcsönösen hozzuk létre a folyamatot, hanem arról beszélünk, hogy van egy befixált állapot, amelyben nem jutott energiához a kisebb, amelyben az viselkedési mintáival nem tudta elérni ugye a kölcsönös kapcsolódást, nem tudta létrehozni azokat az állapotokat, amellyel ugye közösen tudják ugye létrehozni a folyamatot. Na most mikor problémás ez a helyzet? Először is, hogyha egy közösségben vagyunk, és kicsik vagyunk, és nekünk a közösség tagjaival együtt kell élnünk, és együtt kell működnünk, és ugye egy feszült helyzetet hozunk létre, önállósítjuk magunkat, akkor ugye az mindenféleképpen ugye tüskéket fog létrehozni, ezt így szoktuk mondani, egy érzelmi harc, egy érzelmi játszma alakul ki, amelyben a kicsi ugye megpróbálja megkerülni a nagyot, és megmutatni azt, hogy igenis képes arra, hogy egyedül kicsiként is létrehozza ezt a folyamatot. Most ilyenkor ugye a bizalom az, ami tönkre megy. Ilyenkor ugye azok a folyamatok, amik egyébként kölcsönösen létre tudnának jönni, azok megszakadnak, és hogyha jön egy másik helyzet, amelyben ugye szintén ugye a kölcsönös együttműködést várná el a nagyobb, vagy a kisebb, akkor ugye visszajön ez az érzelmi tüske, ez az érzelmi probléma, és ugye erre a folyamatra emlékezve, ugye beállítja azt, hogy akkor abban a helyzetben sem tudtál együttműködni, akkor is önállósítottad magad, akkor sem lehetett együttműködni veled, tehát alkalmatlan vagy az együttműködésre, alkalmatlan vagy a kompromisszumra, és ezáltal nem is fogjuk az érdekeidet nézni, ezáltal nem is akarunk együttműködni veled. Ez nagyon veszélyes, nagyon problémás, mert hogyha a közösségben egy olyan állapotba kerülünk bele, amelyben a továbbiakban ugye tüskék alakulnak ki, és nem tudunk együttműködni a folyamatokban, akkor nem is fogják az érdekeinket képviselni akkor, amikor lehetőség van arra, hogy közösen működjünk együtt. Jó, tehát, hogy kilépve ebből a közösségből nem éppen egy jó folyamat. Ebben az esetben ugye egészségesen kivár a kisebb fél, nem ragadja magához ugye a cselekvés folyamatát, még akkor sem, hogyha ugye problémás lesz a helyzet, még akkor sem, hogyha ő úgy ítéli meg, hogy ugye egy olyan helyzetbe kerülünk bele, amely ugye veszteséget hoz létre, ugyanis nem tudhatjuk, hogy mi fog kialakulni, nem tudhatjuk, hogy kinek mi az érdeke, és miért történik a háború. Tehát ha világgazdaságról beszélünk, hogyha emberi érdekekről beszélünk, akkor mindenkinek megvan az indoka, hogy mit akar kivenni a folyamatból, kinek mi az érdeke, és hogyan tud ugye bizonyos helyzetekben kölcsönösen bekapcsolódni bizonyos folyamatokba.
És most az aktuális dinamikai idő pillanatot kell vizsgálnunk ahhoz, hogy meglássuk azt, hogy ebben a környezeti hatásban mik azok az állapotok, illetve folyamatok, amelyben ugye nekünk állást kell néznünk, illetve Orbán Viktor tekintetében mi az, amit észre kellene venni, mi az, amit a környezete tekintetében meg kellene látnia, és az önszabotálási viselkedési mintáit tekintetében abba kéne hagyni azokat a cselekvéseket, amelyben ő túlzottan erőlteti ugye a kompromisszumot, túlzottan erőlteti az ő saját maga szerepét, és túlzottan erőlteti azokat a folyamatokat, amelyben ő diplomataként képviseli magát. Valóban az ország érdekét képviseli? Valóban Magyarországnak lesz érdeke, hogy Oroszország és Amerika ugye megállapodjon? Akkor valóban az európai közösség jóhiszeműen fog ránk tekinteni? Hiszen nekünk semmi szerepünk nem volt abban, hogy ez a kompromisszum létrejöjjön, vagy ne jöjjön létre. Viszont elmondható az a továbbiakban, hogy Magyarország nem akar az európai közösségnek a része lenni, sőt, bármikor fogja önhatalmulag, kiáll ebből az egységből, és önmaga érvényesítése tekintetében felrúg mindent, csak azért, mert elhiteti Magyarországgal, vagy hozza azokat a folyamatokat, amelyben el tudja mondani, hogy az európai közösség nem az ő érdekeit szolgálja. Vannak helyzetek, amelyben ugye néha veszteséget élünk, néha adunk annak érdekében, hogy ugye a továbbiakban mégis kölcsönös tudjon maradni az együttműködés, néha adni kell annak érdekében, hogy ki tudjunk venni a folyamatból. Viszont, hogyha csak folyamatosan kiveszünk a folyamatból, ha folyamatosan csak önmagunkat erőltetjük, akkor nem fogunk tudni a továbbiakban kivenni a folyamatból, hiszen a kölcsönös kapcsolódás meg fog szűnni, az energiakapcsolat meg fog szűnni, és ezáltal nem fogunk tudni hová kapcsolódni. És hová kapcsolódjunk? Amerikához? Hová kapcsolódjunk? Oroszországhoz. Valóban Oroszországhoz szeretnénk megint kapcsolódni, valóban Amerikához szeretnénk megint kapcsolódni, nem pedig az európai közösséghez. Ez egy érdekes nézőpont, és tedd fel magadnak a kérdést, hogy szerinted mi lenne a jobb? Gondold át, mi történt Trianon tekintetében. Gondold át, és nem véletlen hozom vissza ezeket a folyamatokat, hiszen egy neptunuszi új ciklusnak a visszatéréséről beszélünk, amikor olyan cselekvéseket hozunk létre, úgy szerepeltetjük magunkat a közösségben, amelyben felvállaljuk önmagunkat, amikor azért kerülünk bele egy helyzetbe, egy szituációba, mert olyan cselekvéseket tettünk, amely tekintetében így tudtunk kapcsolódni a közösséghez. Valóban ezt akarjuk? Valóban azt akarjuk, hogy az európai közösségben megint ugye mi legyünk azok, akik ugye nem tudnak kompromisszumot létrehoznak, akik nem akarnak együttműködni. Egy ilyen feszült helyzetben, amelyben ugye egy kicsi szerepet képviselünk, amelyben ugye nekünk éppen hogy csendben kéne maradnunk annak érdekében, hogy lássuk a nagyok mit tesznek, és a nagyokhoz kapcsolódva, vagy ahhoz a nagyhoz kapcsolódva kapcsolódjunk, aki majd a mi érdekeinket fogja szolgálni. Mert hogy ez lenne az egészséges. Gyerekként például ahhoz a szülőhöz kapcsolódni, akivel meg tudom élni az én érzelmi folyamataimat. Vagy felnőttként egy vállalkozásban kivárni a nagynak a folyamatát, és ahhoz a nagyhoz kapcsolódni, aki megfelelően képviseli magát, és amelyben mi is tudjuk képviselni magunkat. Ehelyett mit teszünk? Kicsiként, erőszakosan létrehozzuk azt az állapotot, ahol én magamat tudom képviselni. Ez valóban életképes? Ez valóban egy megfelelő folyamat? Hiszen, hogyha rászorulunk majd egy közös együttműködésre, szerinted ki az, aki majd segít? Szerinted ki az, aki majd azt mondja, hogy hát valóban segíteni akarok neki, hiszen semmit sem ad nekem. Nagyként bármikor megtehetem azt, hogy ígértem én neked sok mindent, de igazából te senki nem vagy. Nem kell együttműködnöm veled. Nyugodtan veszhetsz, hiszen nem az én érdekeimet szolgálod. Stb. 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 És lássuk meg ezeket a dinamikai folyamatokat, lássuk meg ezeket az állapotokat, mert hogy vezetőként
ezeket az állapotokat és folyamatokat egy vezetőnek át kell látnia, és vissza kell vonulnia az önérdek érvényesítése tekintetében, mert nem csak önmagáért felel, hanem egy egész országért. És amikor azt tapasztaljuk, hogy valaki csak a saját érdekeit képviseli, és az ország érdekeit nem tudja képviselni, akkor el kell gondolkodni, hogy valóban oda való? Valóban képes-e képviselni a továbbiakban is minket? Vagy pedig a továbbiakban is játszmázik annak érdekében, hogy önmagát érvényesítse, mert nem kapja meg azokat az energiafolyamatokat, amelyben valóban képviselni tudná magát. És itt jön maga a kiégés folyamata, hogy a pszichológia mondja, ha túlzottan erőltetjük a folyamatokat, hogyha túlzottan nem kapjuk meg azokat az érzelmi szükségleteket, amelyekre szüksége van az embernek, akkor jön a kiégés folyamata. És sajnos Orbán Viktor tekintetében egyértelműen látszódnak a kiégés jelei, ugyanis, hogyha nem lenne kiégve, akkor nem erőltetni ezeket a folyamatokat. Asztrológiailag azt látjuk, ugye a dinamikai folyamatában tekintetében, ugye a Chiron tekintetében, ahol az érzelmi szükségletet látjuk, hogy ő érvényesíteni tudja magát abban a folyamatban, akkor nem a külpolitikában kellene érvényesítenie magát, hanem a belpolitikában kellene érvényesítenie magát, akkor ugye Magyar Péter, illetve Torockai tekintetében kellene hozni azokat az állapotokat, amikor ő képviselni tudja magát. Nem egy diktatúrát kialakítva, nem egy olyan állapotot, amelyben ugye a vele egy szinten lévő emberekkel tudna ugye kompromisszumot vagy nem kompromisszumot kialakítani, harcot vagy nem harcot kialakítani, tehát hogy ezt kell meglátni, nem azt, hogy most tudja önmagát érvényesíteni, vagy nem tudja önmagát érvényesíteni, hiszen a legtöbb esetben mindenki önazonos, mindenki önmagát képviseli. Ez nem független, nem ez fogja a hazugságot megmutatni, nem ez fogja a manipulációt megmutatni, hogy ő valóban diplomata, ő valóban odavaló-e, hiszen így is úgy is önmagát fogja képviselni. Itt azt kell meglátni, hogy a dinamikai folyamataiban egy befixált állapotot képvisel, vagy pedig egy kölcsönös kapcsolódást. Mi jellemző a kölcsönös kapcsolódásra? A kölcsönös kapcsolódásra az jellemző, hogy a környezetéből érkező folyamatokat nem hárítja, nem elnyomja, nem azt mondja, hogy nekem erre a folyamatra nincs szükségem, nem egy valós képet mutat róla, hanem ugye a visszajelzések tekintetében megfelelő cselekvéseket indít, energiát rak a folyamatba. Na most mi történik akkor, hogyha azt mondjuk, ugye Orbán Viktor tekintetében, és most menjünk át a teljesen negatív oldalra, a teljesen energiavesztett állapot analizálására, amelyben, hogyha nézzük, ugye, hogyha ő teljesen ki van üresedve, akkor milyen viselkedési mintát tapasztalunk, hogyan fog ugye energiához jutni ebben az állapotban, és akkor most nézzük meg az aktuális dinamikai időpillanatot most 2025. októbere tekintetében. Jó, mutatom az energiaállapotot, és akkor nézzük ugye ezeket a folyamatokat, mi az, amit látunk egy negatív skálarendszerben, és mi az, amit látnunk kellene egy pozitív skálarendszerben, ahol nem az önérvényesítés az, ami dominál, hanem a közösségi érdekeknek ugye a képviselete, illetve, hogy hogyan lehet ugye energiához jutni kölcsönösen, mik a befixált folyamatok, és mi az, amiből ő ki akarja erőszakolni az energiát, annak érdekében pedig a kompromisszumot hozza létre, ahol önmagát kívánja önérvényesíteni. Jó, analógiás szinten ugye a képletet már vizsgáltuk, nézzük az aktuális dinamikai állapotot, mi az, amit látunk, ugye érzelmi tengely, kivezetések, illetve aktuális környezeti hatások, amelyeket ugye vizsgálnunk kell, és akkor most kezdjük el pontozni, ugye a már felvázolt viselkedési mintákat, hogy mit tapasztalunk az ő tekintetében, energiát vesz ki a folyamatból, önérvényesít, valóban olyan cselekvések vannak, amelyben ugye kompromisszumot hoz létre, vagy pedig ugye nem cselekszik, nem hoz létre semmilyen energiakapcsolatot, mert nem
kell az ő tekintetében, hanem majd akkor kell lépnie ebbe a folyamatokba, amikor valóban már a kompromisszum fog tudni létrejönni, akkor tudja ezeket a folyamatokat indítani, a cselekvéseket, amikor már látja azt, hogy kihez kell kapcsolódni, aki már az ő érdekeit képviseli. Jó, vagy éppenséggel ugye az ország érdekeit képviseli. Jó, aktuális dinamikai állapotban, ugye, amelyek a környezeti hatások is rá ugye hatnak, azok a következőek. Most jelenleg ugye a nap az, ami az aszcendenseire ért, illetve ugye a mérleg analógiák azok, amik megtapasztalási folyamatokban jönnek, kompromisszum tekintetében, az együttműködések tekintetében jönnek ugye a megtapasztalások, hogy a mostani viselkedési mintája tekintetében, az érzelmi szükségletei tekintetében, ugye amit tesz viselkedési minta, amelyek már rögzültek, azok valóban meghozzák-e a kompromisszumot, azok valóban ugye az ő önérvényesítését hozzák létre, azok valóban ugye olyan viselkedési minták, amelyek létrehozzák azt az állapotot, hogy ő energiához jusson, és ezáltal ugye az ő együttműködései tekintetében valóban energiához jut-e a közösség, vagy pedig ugye ő maga az, akinek nem kellene ott lennie, akinek nem kellene ugye abban a helyzetben ugye részt vállalnia, ezért ugye olyan folyamatokat indít el, amelyben ugye negatívan fogják ugye ebben a kompromisszum létrehozásában megítélni. Jó, tehát a skála rendszerben vizsgáljuk magát a kompromisszum, a mérleg analógiát, a megtapasztalást, akkor ugye skála rendszerben nem csak az jön létre, hogy egy kompromisszumot hoztam létre, hanem az, hogy sajnos ugye egy nem kompromisszumos helyzetet hoztam létre a plusz cselekvésekkel, pont, hogy magát a harcot hoztam létre, és magát a kompromisszumot lehetetlenítettem el ebben az állapotban. Jó. A Merkur tekintetében ugye ott van a mérleg analógia, tehát diplomatikusan tudja képviselni magát, valóban így tudja megmutatni, ugye skálarendszerben szintén ki erőszakolja a kommunikációjával ezt a folyamatot, ez a negatív aspektus, vagy pedig valóban úgy kommunikál, hogy a kompromisszum létre tudjon-e jönni. Cselekvések tekintetében a Mars van a 2. házában, azaz a cselekvések tekintetében, a közös energiaforrások tekintetében valóban a cselekvései a közös energiaforrás kialakítását hozzák létre, vagy pedig az ő energia szükségletének hozzák-e meg ugye a cselekvések az energiát az állapotba. Jó, ezt is döntsük el. Viselkedési minta tekintetében ugye az érzelmi tengely 2, illetve az Éva tekintetében a Bika 8-as analógiában helyezkedik el az állapot. Itt ugye azt kell megnézni, hogy a közös energiaforrások, illetve az ő anyagi, erkölcsi értékei tekintetében túlzottan erőlteti ugye a mély kapcsolatokat, túlzottan erőlteti a kölcsönös folyamatokat, vagy túlzottan erőlteti azokat a mélyítő folyamatokat, amelyben ugye a nem megfelelő folyamatokat kell eldobni, amelyben tisztítani kell a nem működő folyamatokat, amelyben ugye a helyére kell rakni azokat az állapotokat, amelyek már nem szolgálják ugye azokat a folyamatokat, amelyen a kölcsönös kapcsolódás létre tud jönni. Valóban erőltetés látszódik-e, vagy pedig ugye egy stabil, önazonos állapotot látunk, amelyben ugye stabilan várjuk azokat a folyamatokat, amelyben a megfelelő folyamatokba tudunk-e bekapcsolódni. És itt mivel, hogy érzelmi tengelyről beszélünk, mindig látni kell az erőltetéseket, mindig látni kell, hogy valóban elegendően stabil ugye Magyarország ahhoz, hogy megfelelően tudja képviselni magát ebben a folyamatban. Valóban azt a stabilitást adja, amelyben létre tudja hozni azokat a folyamatokat, amelyben a nem működő folyamatok eldobásra kerülnek, amelyben a nem működő folyamatok megújításra kerülnek. Magyarország valóban annyira nagy és stabil, hogy ezt létre tudja hozni. Vagy pedig energiát kivéve erőltetve ebben a folyamatban, valaki túlzottan erőlteti ezt az állapotot, hogy ő stabilnak tűnjön. Analógiás szinten, hogyha nézzük ugye a Plutót, az a 4. házában helyezkedik el Orbán Viktor tekintetében, tehát a társadalmi frusztrációs helyzetek egyértelműen ugye a 4-es érzelmi biztonság tekintetében mutatkoznak meg, illetve ezekben hozzák azokat a kölcsönhatásokat, amely ugye benne a frusztrációt kialakítják, illetve az ő tekintetében hozzák azokat az érzelmi állapotokat, amelyben ugye
környezet nyomást tud gyakorolni az ő tekintetében, és amelyben ugye érzelmi állapotában ki tud billenni ebben az állapotban, és ugye látjuk azt a viselkedési mintát, mint amikor Gyurcsány Ferenccel beszélt, hogy ugye érzelmi folyamatából ki lehetett billenteni, nem tudta megfelelően képviselni magát, és ezáltal ugye a bizalmát veszítette el az emberek tekintetében. Ugye ez is látszódik, ugye a gyermekvédelem tekintetében felhozott ügyek tekintetében, ezek egyértelműen érkezni fognak, és hogyha az ő tekintetében nem megfelelő volt a viselkedési minta, ha nem azokkal az emberekkel kapcsolódott, akik valóban képviselni tudták volna, akik valóban ugye meghozzák azokat a folyamatokat, amelyben egyértelműen látszódik, hogy olyan emberekkel cselekszik, amelyek ugye a közérdeket képviselik. Viszont, hogyha ő nem olyan emberekkel cselekszik együtt, akik a közérdekét képviseli, akkor az őt is meg fogja határozni, az bizony egyértelműen mutatni fogja, hogy ő nem azért működik ezekkel az emberekkel együtt, mert a közjó érdekét szeretne elérni, hanem ő azért működik ezzel az emberekkel együtt, mert így tudja önérvényesíteni magát. A hold ugye ebben a tekintetben most vízöntőben helyezkedik el, de ez folyamatosan változik, a ciklus folyamatokban folyamatosan épül. Ugye nem sokára érkezik majd egy mérleg új holdciklus, amely tekintetében ugye a kompromisszum létre tud jönni, egy új kompromisszumos folyamat tud létrejönni, vagy pedig ugye a nem megfelelő viselkedési mintával a előző terheket ugyanúgy cipelve folytatom tovább ugye a folyamatokat egy új ciklusnak hazudva, holott igazából ugyanazokat az önszabotáló viselkedési mintákat alkalmazom, és csak újra és újra ugyanazokba a játszmákba kerülök bele, tehát hogy nem jön létre maga az új ciklus, hanem csak úgy tűnik, annak a látszatát tartom fent, hogy ugye egy új ciklus tudott létrejönni, egy új kompromisszum tudott létrejönni. Ezt is mérlegelni kell az érzelmi folyamatok tekintetében, a ciklusok tekintetében, hogy mi az, amit tapasztalunk. Valóban egy új ciklus jött létre, egy kompromisszum jött létre, vagy pedig a továbbiakban is ugye a negatív viselkedési minták, az önszabotáló viselkedési minták ugyanúgy ott lesznek, és csak a látszatát tartjuk fent ugye az új kompromisszum létrejöttének. Jó, ez sokszor ugye előfordul, hogyha egy kicsi személy nagyokkal próbál kompromisszumot létrehozni, de most, hogyha egy nagy, nem együtt működő félről van szó, akkor az igazából nem kompromisszum, hanem egy elnyomássá tud kialakulni, ami nem éppen ugye egy megfelelő új ciklus, egy új kompromisszum létrejöttét alakítja ki, nem a kölcsönösséget alakítja ki, hanem egy befixelt folyamatot, ahol ugye alárendelt szerepkört fog kapni a kisebb személy. És ez nem éppen szolgálja az emberek érdekét. Analógiás szinten a 6-os házban van ugye a felszálló holdcsomópont, ugye ez is ugye kölcsönösen együtt működik a leszálló holdcsomóponttal. A mindennapokban ugye azok a folyamatok alakulnak ki, amelyben ugye az érzelmi folyamatban azt látjuk, ugye a kivezetés tekintetében erre van-e szükség, vagy nincs-e szükség. Én alakítottam ki magát ezt az állapotot, én tettem ugye a cselekvéseimmel azt, hogy ez az állapot kialakuljon, vagy pedig valóban ott a szükség, valóban ott kell ugye a cselekvéseimet tenni, annak érdekében, hogy ez a kompromisszum létre tudjon jönni. Szaturnusz tekintetében ugye a 6-os házban, Neptunusz tekintetében pedig lassan egy visszaváltó folyamatról fogunk beszélni. A videóban, illetve az előrejelzésekben sokszor láttad ugye a transzgenerációs mintákat, ezek azok, amik egyértelműen vissza fognak jutni. Ugye személyes szinten és társadalmi szinten is, most ugye társadalmi szinten kell ugye meglátni ezeket a cselekvéseket, valóban abban a helyzetben vagyunk, valóban azokat a cselekvéseket tesszük, amelyben benne akarunk lenni, valóban ezek fogják szolgálni a mi érdekünket társadalmi szinten, vagy pedig egy más viselkedési mintát kellene felvenni, nem az önszabotáló viselkedési mintákat kellene alkalmazni, hanem egy kölcsönös együttműködést kellene meglátni, egy közösségben együttműködő folyamatban kellene bellenni, amelyben meglátjuk a szerepünket, amelyben elfogadjuk a szerepünket, és amelyben okosan és ügyesen használjuk ki
azokat az energiaforrásokat, amelyekkel rendelkezünk. Nem pedig erőltetjük azokat az állapotokat, amelyeket nem kéne, mert hogyha olyan helyzetben megyünk bele, amelyben nem fogunk kölcsönös kapcsolódást létrehozni, ott mindenféleképpen veszteség fog kialakulni, és ezt meg kell látni a dinamikai folyamatokban, ezt észre kell venni a dinamikai folyamatokban, hogyha nem kölcsönös kapcsolódásban vagyok benne, akkor az bizony mindenféleképpen veszteség lesz. És itt egy társadalomról beszélünk, egy egész országról beszélünk, és egy egész ország vesztesége súlyos veszteséget jelent. És ezt meg kell látni, ezt észre kell venni a tudatos és tudattalan folyamatokban. És nem nekünk, hanem az irányítóknak, hogy mit tesznek. Hátra kellene lépni, valóban a közösség érdekét kellene szolgálni, nem pedig az ő saját folyamataikba kellene ugye az energiát belepakolni. Chiron tekintetében a 7-es házba esik ugye maga az analógia, cselekvések tekintetében együttműködök, nem működök együtt. Ugye itt kell meglátni azt, hogy maga az érzelmi sérülés az önérvényesítése tekintetében, ugye ha nem működik a másik ember velem, akkor megkerülöm, energiát veszek ki a folyamatból, vagy pedig ugye valóban alkalmas vagyok, mert tudom azt, hogy nekem ott a szerepköröm, ezért létre tudom hozni az együttműködést. Tehát itt jön maga az energia állapotnak a vizsgálata, energia vesztett állapotban van-e a személy, vagy pedig energia többlettel rendelkezik a személy. Jó, ha azt látjuk, hogy a cselekvések tekintetében, ugye az önérvényesítések tekintetében plusz együttműködések létrejönnek, vagy együttműködések nem jönnek létre, azt miért teszi? Azért, hogy önmagát érvényesítse, vagy azért, hogy a közösség érdekeit szolgálja. És itt ugye látjuk azokat az állapotokat, amelyről már beszéltem, amelyeket már megmutattam, hogy nem tud bizonyos emberekkel együttműködni Orbán Viktor, ezért fogja és megkerüli őket, ezért fogja és még olyanabb kapcsolati rendszereket alakít ki, amelyben a deficit, amelyben a befixáltság még nagyobb energiaforrást fog megkövetelni. Míg ugye egy viszonylag azonos szintű ugye, energia kapcsolattal ez kölcsönössé tud alakulni, nem akkora maga a kompromisszum és a cselekvés közötti állapot energia szükségletének igénye, mint ugye a másik tekintetében. Tehát, hogyha megvizsgáljuk azt, hogy Európai Parlament vagy Oroszország és Amerika tekintetében ugye egy kisebb cselekvést kell létrehoznunk annak érdekében, hogy a kompromisszum létrejöjjön, vagy pedig ugye egy jóval nagyobb energia befektetésre van szükség ahhoz, hogy az együttműködés létre tudjon jönni. Magyarország valaha kompromisszumot fog tudni kialakítani akár Oroszországgal vagy Amerikával tekintetében. Valóban kölcsönösen fogják-e tudni egymás érdekeit szolgálni? Vagy arról van szó, hogy Magyarország soha nem fog tudni akkora energiát előállítani, amellyel ugye kölcsönös partnerré tud alakulni, akár Oroszországgal, akár Amerikával szemben. Kinek az energiája lesz elvéve ahhoz, hogy ez a magas deficit valamennyire ugye létre tudjon jönni? Szerinted kinek az energiáját fogják elvenni? Kiét tudják egyáltalán elvenni? Analógiás szinten haladjunk tovább, ugye az Uránusz fog az MC-re bepontosodni, azaz ugye analógiás szinten a szűkítési és tágítási folyamatok fognak ugye megmutatkozni. Mivel retrográd maga az Uránusz, ezért ugye kommunikáció tekintetében ugye belső folyamatok azok, amik ilyenkor kialakulnak, nem pedig ugye a környezet az, amely ugye arra kényszeríti ezt az állapotot, Orbán Viktor tekintetében, hogy a környezet hozza azokat a folyamatokat, amelyben neki ugye szembesülnie kell ezzel az állapotba. Tehát a környezet hoz egy állapotot, viszont a belső önmagamba tekintést, a belső tágítási és szűkítési folyamatokat neki kell belátni, a környezet nem tudja erre rákényszeríteni, tehát hogyha ő nem látja meg az önszabotáló viselkedési mintáit, amelyet a környezet mutat, akkor
nem tud mit csinálni a környezet, ezt ő saját magában kell ugye lefolytatnia, és nagyon sokszor ugye látja is, tisztában van vele, a legtöbb ember látja ezeket a hátráltató folyamatokat, ez egyébként korlátoknak éli meg az ember, viszont azzal szemben, hogy ugye kölcsönös kapcsolódásba menjen, tehát meglássa ezeket a folyamatokat és kompromisszumot, alakítson ki valódi kompromisszumot, ezt nem szokta ugye megtenni ez az állapot, hanem azt mondja, hogy nem szükségesek ezek a külső környezeti meglátások, nem látják az önazonosságomat, nem látják ugye azt az érzelmi törekvést, amit én ugye el akarok érni, nem véletlen nem látják, mert ugye ő meg nem látja azt, hogy azzal, amit tesz, azzal nem a kompromisszumot alakítja ki, hanem önmaga egyensúlyát próbálja ugye a helyére rakni, annak érdekében is, hogy a környezettől elveszi az energiát. Tehát az összeférhetetlenség az itt alakul, hogy ő ugye nem látja azt, hogy mi az, amit csinál a belső érzelmi folyamatával, a környezet ezt látja, vetíti is ki rá, viszont ő nem hajlandó ezzel foglalkozni, és ezáltal ugye a befixáltság, az összeférhetetlenség alakul ki, a tüske alakul ki, a nem együttműködés alakul ki ebben az állapotban, amely által a viselkedési mintáit tekintetében felveszi azt a viselkedési mintát, amellyel a látszatot fenntartva azt mutatja a környezet felé, hogy de hát ő a kompromisszumot akarja létrehozni. Miért mondják azt, hogy ő nem a kompromisszumot akarja létrehozni, hiszen azt akarja létrehozni, hát diplomáciai folyamatokat hoz létre. És akkor a környezet mit tud csinálni? Azt tudja mondani, hogy tényleg a kompromisszumot hozza létre, valóban ugye ezt hozza létre, de itt nem ez a kérdés, hanem az, hogy milyen áron hozza létre. Valóban mindenki érdekét szolgálja, vagy pedig az ő energiaforrásának az érdekét szolgálja. Jó, tehát, mint mondtam, az azonosság nem az, hogy az érzelmi szükségletet tekintetében létrehozza a folyamatot, hiszen erőlteti, miért ne hozná létre, hiszen ez az állapot, ő valóban el tudja érni ezt az állapotot. Nem ez a kérdés, hanem a tudattalan folyamataiba kell ugye visszamenni, ő önszabotáló viselkedési mintáit kell megvizsgálni, hogy ő kikkel cselekszik együtt, hogy ő milyen cselekvéseket hoz létre. És mindig ezt kell vizsgálni, hogyha szeretnénk ugye az ő tudattalan folyamataiban meglátni az önszabotáló viselkedési mintáit, nem a kompromisszumot kell nézni, hanem hogy kikkel cselekszik, hogyan hozza ezt létre. Egy befixált cselekvést hoz létre, vagy valóban egy kompromisszumos állapotot hoz létre. És asztrológiailag mindig ezt vizsgáljuk az aktuális dinamikai állapotban, hogy az ő tekintetében, főleg mivel ugye a Keiron ott helyezkedik el a 7-es házában, érzelmi szükségletet tekintetében a közösség érzelmi szükségletét szolgálja maga a viselkedési minta, annak érdekében hozza létre magát ezt a kompromisszumot, vagy pedig önmaga érzelmi szükségletének feltöltése tekintetében, mert nem tudta azokat a cselekvéseket létrehozni, amellyel ugye mindenkihez, vagy megfelelő emberekhez fog tudni kapcsolódni. Jó? Tehát, hogy ilyenkor energiát veszek ki a folyamatból, vagy energiával rendelkezem, és ezáltal stabilan képes vagyok-e képviselni önmagamat. És ahogy nézzük az egészséges és egészségtelen viselkedési mintákat, kicsiként kivárom a folyamatot, és ahhoz csatlakozok, aki majd az én érdekeimet fogja képviselni, vagy fogom, és kiválok a kompromisszumból, egy befixált állapotot hozok létre, és erőltetem a saját folyamataimat, erőltetem azokat az állapotokat, amelyben úgy gondolom, hogy létrehozom azokat a folyamatokat, amelyre úgy gondolom, hogy szükségem van. De valójában nem erre van szükségem, valójában a kölcsönös kapcsolódásra van mindig szüksége az embernek, mert a kölcsönös kapcsolódás fogja létrehozni a körfolyamatot, az adok-kapokat, a befixált kapcsolódások sosem fogják létrehozni azt az állapotot, amelyben ugye a kompromisszum létre fog jönni.
Jó, és haladjunk tovább, ugye az érzelmi folyamatok tekintetében látunk ott ugye egy jupiteri rákciklust, erről is szintén már beszéltem a tranzitok tekintetében, meglátni azokat a folyamatokat, azokat a fejlődési folyamatokat, amelyben valódi kölcsönös kapcsolódások, érzelmi folyamatok alakulnak ki, vagy pedig ugye a nagyítások által ugye pont azok mutatkoznak meg, amelyben a nem kölcsönös kapcsolódások ugye felnagyítódnak, és megmutatkoznak azok az állapotok, hogy melyek azok a kapcsolódások, amelyek nem fogják ugye az érzelmi biztonságot, amelyek nem fogják az érzelmi megélést létrehozni. Jó, Vénusz tekintetében szintén ugye egy gyorsabb mozgású analógiáról beszélünk, illetve ciklus folyamatról, amelyben az idő pillanatban, hogyha vizsgáljuk és viszonyítjuk ugye a személyes állapotokat, amely akkor milyen viselkedési mintákat, illetve örömforrásokat látunk az ő tekintetében. Jó, ez mivel szűzanalógiában van, egy mosolyban, metakommunikációban egyértelműen meg fog tudni mutatkozni, hiszen ugye egy 12-es ház analógiában beszélünk, illetve olyan örömforrásokról beszélünk, amely a közösségi együttműködésben ugye energiát létrehozva, ugye kialakít benne egy örömforrást, vagy pedig ugye energiát elvéve, ugye nem egy örömforrást hoz létre, de ezek személyes analógiák, nem éppen ugye ezeket kell most jelenleg vizsgálnunk, hanem az érzelmi folyamatokat, hol erőlteti, hol veszi el az energiát, vagy hol szolgálja a kölcsönös együttműködést, vagy hol nem szolgálja a kölcsönös együttműködést. És akkor most nézzük meg azt, hogy negatív analógiában, hogyha teljesen ugye energiavesztett állapotban vizsgáljuk ugye Orbán Viktor képletét ebben az aktuális dinamikai állapotban, akkor a nem egészséges, befixált állapotban milyen viselkedési mintákat tapasztalhatunk meg az ő esetében, mik azok a folyamatok, amelyek ugye megmutatkozhatnak a cselekvéseiben, és amelyet vizsgálnunk kell annak érdekében, hogy meglássuk az ő tudattalan rétegét, amelyben meglássuk az ő önszabotáló viselkedési mintáját, és amelyben észrevegyük azt, hogy az a kompromisszum, amelyet ő létrehoz, az nem a közösség érdekét szolgálja, hanem csak az ő energia szükségletének a töltését szolgálja. És ezt kell vizsgálnunk ugye ebben az állapotban, hiszen ugye, amit mondtam, a Keiron a 7-es házban helyezkedik el, illetve érzelmi szükséglet tekintetében a 2-es Skorpió analógiában, illetve a 8-as Bika analógiában helyezkedik el ugye az stabilitásának, az önszabotáló viselkedési mintáinak ugye a felkutatása, illetve alapszinten a cselekvéseit tekintetében nem fogjuk azt látni, hogy ő most provokálja ezt a helyzetet, hanem ugye magát a stabilitását fogjuk ugye vizsgálni, hogy a közösség stabilitását szolgálja, vagy pedig önmagának a stabilitását próbálja megerősíteni annak érdekében, hogy ő úgy képviselje magát, hogy ő diplomata, stb. Tehát ő önazonosan tudja képviselni magát a környezetben. Jó, tehát ha negatív analógiában vizsgáljuk ugye ezeket a helyzeteket, akkor nézzük ugye az analógiás szinten a pozitív, negatív pólusokat, viselkedési mintákat, hogyha ő ugye energia vesztett állapotban van, akkor ugye egy pozitív energia állapotban olyan cselekvéseket hoz létre, amelyben a kompromisszumot szeretné létrehozni. Most Orbán Viktor esetében valóban vannak olyan helyzetek, amelyben kölcsönös kapcsolódásban ő kompromisszumot hozott létre olyan emberekkel, akikkel ugye azonos energia szinten van. Oroszország, Amerika mennyi energiaforrással rendelkezik? Annyival, mint Magyarország? Valóban kompromisszumot tudnak létrehozni? Valóban a cselekvéseikkel el tudják azt érni, hogy egy kisebb cselekvés létrehozásával azt mondja a másik fél, hogy igen, erre az emberre figyelnem kell, erre az országra figyelnem kell, mert egy partner kapcsolat tud létrejönni, mert amikor mondjuk Amerika vagy Oroszország ugye egy veszteséges helyzetben van, akkor Magyarország majd ki fogja tudni segíteni ebben az állapotában. Tehát valóban ezt látjuk? Valóban ezeket a viselkedési mintákat tapasztaljuk?
A másik viselkedési minta, amikor ugye a negatív-negatív analógiában nem cselekszem, és nem is hozom létre a kompromisszumot, kivárom a folyamatot, hogy ebben a folyamatban hova kell kapcsolódnom. Tehát felmérem azt, hogy nem fogom tudni megadni ugye azt az energia szükségletet sem Amerikának, sem Oroszországnak, amire neki szüksége van, ezáltal nem is kapcsolódom bele a folyamatba, tehát nem is cselekszem, hanem kivárom ezt az állapotot, nem hozom létre a kompromisszumot, hiszen tudom azt, hogy ezeket az energiafolyamatokat nem fogom tudni létrehozni azokkal az energiákkal, amelyekkel én rendelkezem, és ezáltal nem veszek részt ebben az állapotban, hanem megvárom azt a kompromisszumos helyzetet, amelyhez majd nekem ugye hozzá kell kapcsolódnom. Jó, tehát jelenleg azt látjuk, hogy Orbán Viktor vár és kivár. Azt látjuk, hogy nem avatkozik bele ebbe a helyzetbe. Nézzük a következő viselkedési mintát. Ha én energiavesztett állapotban vagyok, és feleslegesen az energiáimat égetem, akkor ugye plusz cselekvéseket hozok annak érdekében, hogy ugye úgy tűnjek, minthogyha én a kompromisszumot létre szeretném hozni, de valójában én magam nem tudok kompromisszumot létrehozni, hiszen nincs akkora energiaforrásom, amelyen a kompromisszum létrehozható. Megfigyelhető Orbán Viktor tekintetében az, hogy az energiát égeti, amelyben pazarol annak érdekében, hogy egy olyan kompromisszumnak legyen a részese, amelyben ő képviselni tudja magát, amelyben el tudja azt mondani, hogy ő hozta létre ezt a kompromisszumot, hogy az ő együttműködése hozta létre ezt az állapotot? Vagy pedig nézzük meg azokat a cselekvéseket, amelyben a kompromisszum egyébként is létre tudott volna jönni, nem kellett volna semmit sem tennünk annak érdekében, hogy a kompromisszum maga létrejöjjön, tehát hogy valóban ebben a helyzetben benne kell lennünk, ebben az állapotban valóban részt kell vállalnunk, amelyben ugye a nagyok megállapodnak mi általunk. Valóban ezt a nézőpontot akarjuk létrehozni, amelyben úgy gondoljuk, hogy energiát veszünk majd ki a folyamatból, hogyha ebben részt veszünk. Szükséges-e nekünk a részvétel ebben az állapotban? Hiszen, hogyha megvizsgáljuk ugye a külpolitikát vagy a belpolitikát, választások előtt vagyunk, a külpolitikára kellene most jelenleg fókuszálnunk, vagy pedig a belpolitikára kellene fókuszálnunk. Mi az, amiben a kölcsönösség létre tud jönni? Egy nagyobb, energiaigényes folyamatban kell most jelenleg benne lennünk, vagy pedig a belső folyamatokban kell benne lennünk. És ezt érdemes lenne egyébként Orbán Viktor tekintetében meglátni, hogy a belső folyamatokban, hogyha ő nem vesz részt, ha ő ugye a külső folyamatokra koncentrál, amelynek nem tudjuk ugye a folyamatait garantálni, hiszen nekünk nincsen semmilyen döntési, hozatali jogunk abban, hogy a kompromisszum létrejöjjön vagy nem jöjjön létre, érdemes odapazarolni az energiákat, vagy pedig belülre kellene ezeket az energiafolyamatokat megmutatni. Valóban kölcsönökhöz kell folyamodni. Valóban el kell adósodnia a Magyarországnak ahhoz, hogy egy olyan kompromisszum jöjjön létre, amelyben nincsen döntési lehetőségünk, amelyben teljesen mindegy, hogy mi mit akarunk, mert igazából nem tőlünk fog függeni ez a dolog. Jó, tehát, hogyha valaki nagyon energiavesztett állapotban van, és nincs ezekkel a folyamatokkal tisztában, akkor mit tesz? Az ő esetében viselkedési mintái tekintetében ugye azt láthatjuk, hogy energiavesztett állapotban erőlteti azokat a folyamatokat, amelyek ugye már elavultak, amelyek nem a közös erkölcsi értékeket szolgálják, és ezáltal ugye olyan önszabotáló viselkedési mintákat mutat, amelyben
önmagát ugye stabilnak mutatja, de valójában nem stabil, hanem a látszatát tartja fent. Ebben az állapotban ugye érzelmi szükséglet tekintetében arra vágyik a személy, hogy önmagát képviselni tudja, hogy a sors számára azt a szerepkört alakította ki, amelyben neki képviselnie kell magát, ugye olyan cselekvéseket kell felvállalnia, amelyben folyamataiban energiához jut, amelyből energiát fog tudni kivenni. Jó, és itt nagyon fontos az, hogy kivenni, ezáltal a pozitív, negatív analógiát fogja analógiák fognak létrejönni, amelyben olyan kompromisszumhoz fog kapcsolódni, amelyben el tudja mondani, hogy ő aktív részese volt ennek a kompromisszumnak a létrehozásában, holott valójában nem rajta múlott ez az állapot, és amely tekintetében el fogja tudni azt mondani, hogy márpedig ő egy diplomatikus ember. Jó, a továbbiakban ugye, amit látunk, hogy ugye ennek függvényében ugye energiát vesz ki a folyamatból, tehát 8-as ház tekintetében az ő belső szűkítési folyamataiban, vagy tágítási folyamataiban nem látja meg a környezeti hatásokat, nem foglalkozik ugye azokkal a környezeti visszajelzésekkel, amelyekben neki meg kellene látni az önszabotáló viselkedési mintáit, ugye egy felelősséghárítási folyamatban van benne, amelyben nem hajlandó észrevenni ugye azokat a transzgenerációs mintákat, amelyek ugye ahhoz vezetnek, azokat az állapotokat alakítják ki, amelyben egy befixált, nem kölcsönös állapotba fog belekerülni, amelyben a veszteség nagyobb mértékben élhető meg, mint ugye egy kisebb energia kapcsolati állapotban. Jó? Tehát transzgenerációs mintában kell vizsgálni Magyarországot, mik voltak azok a cselekvések, amelyben ő nem vette észre, tehát maga az ország irányítása nem vette észre a tudattalan folyamatokat, nem vette észre ugye a befixált állapotokat, nem vette figyelembe azokat az tudattalan folyamatokat, amelyek lezajlódnak ugye a közösségben, és amely tekintetében megfelelően kell képviselni magát, megfelelően kell helyezkednie annak érdekében, hogy ne veszteséget éljen meg, hanem ugye ki tudjon venni energiát a folyamatból. És ugye a megélés, megtapasztalás tekintetében, ami a mindennapokat képviseli, itt ugye megfelelően fogja tudni nem erőltetve képviselni önmagát. Transzgenerációs minták tekintetében nem foglalkozva ugye a belső érzelmi folyamatokkal, hanem a közösség folyamatait vizsgálva, önmagát ugye az önszabotáló viselkedési mintai tekintetében ugye változtatni, és egy új viselkedési mintát felvéve, ugye megfelelően kapcsolódva a közösséghez, képviselni önmagát. Jó, tehát ezt látjuk egy energia vesztett állapotban, döntsd el, hogy a te tekintetedben mit tapasztalsz. Valóban az ország afelé megy, hogy egy kisebb energia igény tekintetében egy kölcsönös megállapodás jöjjön létre, amelyben a minket körülvevő közösséggel alkotunk, és tesszük meg ezeket a folyamatokat, és most teljesen mindegy, hogy látszatot fenntartva, vagy nem látszatot fenntartva, mert hogyha kihasználnának minket, akkor a látszatot fenntartva azt mutatnánk, hogy az európai közösségnek a részesei vagyunk, de amikor ott az ideje, ahhoz kapcsolódunk, aki valóban a mi érdekeinket szolgálná. Jó? Vagy pedig ugye kierőszakolva a folyamatot, mutatva azt, hogy mi mit akarunk létrehozni, ezáltal ugye tüskét kialakítva, egy érzelmi játszmát kialakítva képviseljük magunkat, amely tekintetében megint egy feszült helyzet fog kialakulni. Jó, pozitív energia szükséglet tekintetében, ha ugye Orbán Viktor tekintetében egy pozitív energia kapcsolódást vizsgálnánk, amelyben ő energia tekintetében ugye valóban
energia szükséglete tekintetében egy pozitív állapotban van, tehát nem kell erőltetnie semmilyen folyamatot, nem kell ugye a kompromisszumot neki létrehoznia, nem neki kell ezeket a folyamatokat megmutatni, hanem ugye az eddigi kapcsolatai tekintetében képes ugye azokkal az emberekkel együttműködni, azokkal az országokkal, azokkal a közösségekkel, akik ugye képviselni tudják az ő érdekeit is. Azaz Magyarország érdekeit is. Hogyha ő egy pozitív energia állapotban van, azaz a kölcsönös együttműködése tekintetében is, és most térjünk vissza ugye az érzelmi tengelyre, illetve az érzelmi szükséglet tekintetére, tehát hogyha ő valóban az emberekkel azokat a folyamatokat meg tudja élni, amelyben a nem működő gazdasági folyamatokban el tudja dobni azokat az állapotokat, amelyek már veszteségesek, és meg tudja újítani ugye az ő tekintetükben azokat a folyamatokat, amely valóban ugye a fejlődést szolgálná, akkor nem tenné ezeket az érzelmi állapotokat, hiszen neki semmit sem kell tennie annak érdekében, hogy stabil maradjon. Nem kell erőltetnie a nem működő folyamatok eldobását, hiszen ő stabilan tudja képviselni magát, energia szükséglete tekintetében nem kell bizonygatnia azt, hogy ő mennyire stabil, nem kell bizonygatnia azt, hogy ő mennyire kompromisszumos ember, nem kell bizonygatnia azt, hogy neki ezekben az állapotokban benne kell lennie, mert nincs energia vesztesége, mert nincs szüksége energiára, hiszen rendelkezik azokkal az energia állapotokkal, amelyben, hogyha esetleg probléma adódna, amelyben, ha esetleg egy veszteség alakulna ki, az sem okozna akkora problémát, hogy ő neki ugye akkora veszteni valója legyen, hogy ugye ellehetetlenülne, hanem bele tudja kalkulálni azt, hogy ezt még megfelelően fogja tudni ugye a helyére rakni. Ez ugyanolyan, amikor tudod jól azt, hogy a számlákat ki kell fizetned, belekalkulálod a béredbe azt, hogy van egy bizonyos energia, van egy bizonyos összeged, amivel rendelkezed, és mivel, hogy tudod azt, hogy az autódat használod, ezért ugye a műszakit meg kell tenned, a műszakit ki kell fizetned, ezt belekalkulálva, ugye ennek érdekében tudod azt, hogy ez egy veszteség lesz, ugye kiadás lesz, de pontosan tudod azt, hogy mivel a bevételi forrásod tekintetében jóval magasabb összeggel rendelkezel, ezért ezt ugye elviseled, ezt kifizeted, és nem alakít ki benned ugye akkora érzelmi törést, vagy egy olyan feszült helyzetet, amely tekintetében ugye neked bármilyen cselekvést kellene megtenned. Viszont, hogyha nem jó a kereseted, hogyha nem megfelelő összeget keresel, akkor ugye kialakul egy olyan érzelmi frusztráció, hogy nem keresek eleget, nem akarom kifizetni ugye ezt a műszaki vizsgát, de az autót szeretném használni, és ezáltal, hogyha nekem ezt a műszakit ki kell fizetnem, akkor a létszükségletem tekintetében el kell kezdenem küzdenem, trükköznöm kell, ugye látszatot kell fenntartanom, vagy pedig olyan folyamatokba kell benne mennem, amelyben ugye mégis meg tudom úszni ugye ennek a költségnek a kifizetését. Jó, tehát a viselkedési minták tekintetében, a dinamikai folyamatok tekintetében ezt kell meglátni, hogy valóban egy stabil bevételi energia szükséglettel rendelkezünk, vagy pedig nem rendelkezünk, és ezáltal játszmákba kell benne lennünk, ezáltal ugye energiához jutva el kell kerülnünk azokat a folyamatokat, vagy energiát kierőszakolva a folyamatokba, olyan folyamatokban kell benne lennünk, amelyben ugye létszükségletünk tekintetében, vagy energiaforrásunk tekintetében nem fogunk ugye veszteséges állapotba kerülni. Jó, tehát ez ilyenkor ugye jönnek a trükközések, vagy magát ugye az összeget csökkenti ilyenkor a műszakira a személy, hát most ugye ez a műszaki tekintetében állandó, senki nem tudja csökkenteni, vagy pedig olyan bevételi forrásokat keres, amely tekintetében plusz munkát vállalva, ugye még nagyobb terhelés alá rakva magát, ugye létrehozza mégis azt az összeget, amelyen ugye a műszaki vizsgának a kifizetését létre tudja hozni. Jó, itt ugyanúgy vissza tudunk térni, amerikai és európai közösség, Amerika mekkora energia, mondjuk úgy, hogy műszaki vizsgaköltséget szabnak ki ránk, illetve az európai közösség mekkora műszaki költséget szabnak ki ránk annak a tekintetében, hogy ugye ezeket a folyamatokat létre tudjuk hozni. Jó, tehát hogy ezeket kellene mérlegelni, és valóban meglátni, hiszen a tudattalan folyamatok itt működnek, a tudattalan folyamatokban magát a cselekvést kell vizsgálni Orbán Viktor tekintetében, hogy ő mekkora veszteségbe
sodorja bele Magyarországot, és az eddigi transzgenerációs minták tekintetében miért alkalmazza azokat a folyamatokat, amelyeket alkalmaz jelenleg. Jó, és mivel, hogy tudjuk azt, hogy ő a hidegháború tekintetében ugye nőtt fel, hogy politikailag ugye ez azokban az állapotokban volt benne, amelyben a hidegháborús folyamatok az orosz elnyomás tekintetében alakultak ki, így benne már kialakult egy viselkedési minta, amely tekintetében ugye ő ezeket az állapotokat tudja, viszont ez nem a kölcsönös kapcsolódást szolgálja. Abban az állapotban, amikor a hidegháború volt, nem a kölcsönös kapcsolódás volt elhíresült, hanem bizony a befixált állapot, és ő ezeknek a viselkedési mintáknak tekintetében ugye ugyanazokat az állapotokat, viselkedéseket alkalmazza. Tál már bármely más politikust szalutálni? Oroszország előtt? Vagy Amerika előtt? Láttad az olasz, a svéd, vagy bármely politikusát haptákba vágni magát, és szalutálni? És van, aki megteszi. Van, aki úgy gondolja, hogy ez egy megfelelő viselkedési minta. Valóban az. Valóban ezt kellene a megalázott, az alá szolgáltatott helyzetet mutatni, hogy behódolunk valakinek? Gondolkodj el ezen, hogy valóban képes-e Orbán Viktor az országot képviselni. És most vizsgáld meg pozitív, negatív oldal tekintetében, hogy energiaszükséglet tekintetében Magyarország és Orbán Viktor valóban egy olyan állapotban van, amelyben nincs szüksége energiára? Valóban pozitívan tudja képviselni az ország önmagát? A válasz egyértelműen az, hogy nem. Nézd meg a mintákat. Egyértelműen látszódik a viselkedési mintákból, mivel hogy Orbán Viktor a kompromisszumos helyzetet erőlteti, egy befixált helyzetben energiára van szüksége, és ez empirikusan, objektíven mondható ki a viselkedési mintáit elemezve. Nem arról van szó, hogy egy kölcsönös kapcsolódást akar létrehozni, hanem arról van szó, hogy egy befixált kompromisszumot hoz létre, amelyben ő fog energiához jutni, nem pedig az ország, nem pedig az emberek. És ezt az országnak kell megfizetnie. És abban a dinamikai állapotban, amelyben egy transzgenerációs visszatérő folyamat van, amelyben azt látjuk, hogy a felelősséget fel kell vállalni a cselekedeteinkért, azért a szerepkörért, amit képviselünk, és amelyben ugye energiát akarunk kivenni a folyamatból, abban mi fog történni? Valóban az fog történni, hogy energiához jutunk? Ha egy kierőszakoló folyamatban vagyunk benne, valóban ki tudjuk erőszakolni kicsiként az energiát? Vagy az történik, hogy minket egy harcosként, partnerként fognak feltüntetni, és erre hivatkozva veszteséget fog átélni az ország. Mi a valószínűség tekintetében a jobban megvalósítható folyamat? Mi az, ami létre fog jönni dinamikai folyamatokban? Kicsiként nem harcolok, hanem kicsiként tudom jól, hogy megfelelően kell helyezkednem. Nem létrehozom, nem kierőszakolom, hanem helyezkedek. Nem erőltetem magamat, hanem mérlegelem azt, hogy hol van az az energiaforrás, amibe még kölcsönösen fogok tudni bekapcsolódni. És hol van már az az energiaforrás, amely tekintetében, ha kiveszem az energiát a folyamatból, úgy fogják számon kérni, hogy a továbbiakban fizetni fogom az árát. És nagyon sokáig. Jó, és mivel hogy ezeket a folyamatokat látjuk, tehát be tudjuk azt azonosítani, hogy Orbán Viktor tekintetében egy abszolút energiavesztett állapotról beszélünk, tehát ő egy kiégett állapotban van, ő egy olyan befixált folyamatokba megy bele, illetve sodorja bele az országot, amelyben nem fogunk tudni kölcsönösen együttműködni, amelyben
vagy amelyből lehet, hogy veszteségesen fogunk kilépni, amelyet nekünk, magyaroknak kell megfizetni, így vizsgáljuk az aktuális dinamikai időpillanatot a továbbiakban is veszteséges folyamatok tekintetében, amelyben ugye azt a viselkedési mintát fogjuk végigvinni, amelyben egy energiavesztett állapotban Orbán Viktor energiát próbál kivenni a folyamatokból, de ugye ezt erőszakosan próbálja megtenni, és ezáltal mi az, amit látunk, hogyan fog reagálni ránk a környezet, illetve mik lesznek azok a folyamatok, amelyekben mi képviselnünk kell magunkat, vagy amelyben el kell szenvednünk ugye ezeket az állapotokat. Haladjunk tovább a dinamikai időpillanatban, és vizsgáljuk meg ezt, hogyha Orbán Viktor lesz a döntéshozónk, és ő fogja ugye ezeket az állapotokat megszabni, meghatározni, akkor mi az, amire várhatunk a jövőben? Hónapos időintervallumban haladjunk egészen a választásokig. Hónap tekintetében, amit vizsgálunk, november 3-ai időintervallum. Ugye ebben a tekintetben a következőeket. Ebben a tekintetben a következőket fogjuk látni, ugye Uránusz tekintetében, ugye a belső folyamatok tekintetében a kommunikációs folyamatok azok, amik még mindig érvényesülnek, jönnek számára ugye a kommunikációs folyamatok, amelyben vagy észreveszi az önszabotáló viselkedési mintákat, vagy nem veszi észre az önszabotáló viselkedési mintákat. Szaturnusz, illetve Neptunusz tekintetében jönnek azok a transzgenerációs minták, amelyben az ember ugye megint azokban a helyzetekben találja magát, amelyben szembesülnie kell az önszabotáló viselkedési mintákkal, és észre kell vennie, hogy azért van abban a szerepkörben, mert úgy cselekedett, ahogy cselekedett, erőszakolta a folyamatait, és amelyben úgy gondolta, hogy energiához fog jutni. Felszálló-leszálló tekintetében ugye a 6-os házában helyezkedik el az analógia, amelyben úgy gondolja még mindig, hogyha önmagát érvényesíti, akkor érzelmi folyamataiban a közösség abba a helyzetbe fog kerülni, amelybe a sors szánja. De ez lehet pozitív és negatív is. És mivel, hogy itt energia kivételről van szó, tehát erőszakosan energiát akarok kivenni a folyamatból, ezért azokhoz a szerepkörökhöz fogok hozzácsatlakozni, azaz Orbán Viktor tekintetében, azokhoz a szerepkörökhöz fog hozzácsatlakozni, amelyek tekintetében energiát fog tudni kivenni a folyamatból. De fontos az, hogyha valaki energiát vesz ki a folyamatból, azt vissza is kell szolgáltatnia. Érzelmi vágytörekvés tekintetében még mindig az erőltetés az, amit látunk, még mindig ugye azok a folyamatok lesznek, amelyben ugye stabilizálni, önszabotálóan stabilizálni próbálja magát a személy, de mivel energiát vesz ki a folyamatból, ezért nem lesz stabil, és érzelmi vágytörekvése tekintetében erőltetni fogja azokat az állapotokat, amelyben a nem működő folyamatokat fogja bemutatni, amelyben ugye azt a veszteséges állapotokat fogja bemutatni, amelyben ugye nem lehet az együttműködést, a kompromisszumot létrehozni. Haladjunk tovább a dinamikai időpillanatban. Decemberi időszak. A decemberi időszakban még mindig ugyanezeket látjuk, viszont amit látni fogunk a decemberi időszakban, hogy a Keironra fog ugye a felszálló holdcsomópont rákerülni, amelyben ugye a pozitív kivezetés tekintetében vagy ugye az energia ki lesz véve a folyamatból, és megkapja azokat az állapotokat, amelyre szüksége van ugye a személynek, azaz Orbán Viktornak, vagy pedig az fog létrejönni, hogy bizony egy befixált állapotba kerülve, ugye neki ugye megkapja ugyanazt a forrást, amelyre szüksége van, vagy nem kapja meg azt a forrást, amelyre szüksége van, és vagy ráeszmél arra, hogy nem erre volt szüksége, vagy ráeszmél arra, hogy nem ezt a viselkedési mintát kellett volna alkalmaznia. Jó, tehát a pozitív kivezetés nem azt jelenti, hogy meg fogja kapni az energia szükségletét, hanem azt fogja létrehozni, hogy az ő viselkedési mintájával mi az, amit meg fog tapasztalni. A veszteséget fogja megtapasztalni, vagy pedig az energia szükséglete valóban kiegyenlítésre kerül, és úgy
egyenlítődik ki az energia szükséglete, amely kölcsönösen hozható létre. És mivel nem kölcsönös lesz a folyamat, így a látszata lesz annak, hogy ő győzelmet aratott, hogy ő valóban ott volt abban a helyzetben, ahol kellett lennie, és ő valóban a kompromisszumot hozta létre. Azaz, ennek a látszatát fogja csak fenntartani, de valójában nem a kompromisszum jött létre. Haladjunk tovább a dinamikai idő pillanatban, szintén ugye az energiát elvevő folyamatokban, hogy mi az, amit tapasztalhatunk. 2026. január tekintetében a továbbiakban is a Chiron ugye a 7-es házban van, tehát figyelni kell azt, hogy kivel cselekszik együtt ugye Orbán Viktor, kivel fogja tudni az energia szükségletét létrehozni. Valóban azok a folyamatok vannak benne, amelyben, és itt most térjünk vissza egy felszálló holdcsomópont jupiteri együttállásra, amelyben az érzelmi, biztonsági folyamatok kölcsönösen alakultak ki, vagy befixáltan nagyítódnak azok az állapotok, amelyben láthatóvá válnak, hogy nem azokkal az emberekkel kapcsolódik, akik valóban az érzelmi biztonságot alakítják ki, hanem az ő érzelmi kivezetése tekintetében egy önszabotáló viselkedési minta tekintetével azokkal működik együtt, azokkal cselekszik, akik az ő energia szükségletét töltik, nem pedig az ország energia szükségletét töltik. Nem azok az energia folyamatok, nem azok az érzelmi biztonságot létrehozó folyamatok alakultak ki, amelyben a közösség meg tudja élni az érzelmi biztonságot. Jó, és itt a cselekvésekben kell megvizsgálni ugye ezeket az állapotokat, mégpedig azért, mert itt már vált az érzelmi tengely. Ugye egy nyilas ikrek analógiáról beszélünk, amelyben már nem a nem működő erkölcsi értékeknek a felszámolása van, a megújítása van, és nem is ugye azok a befixált folyamatok, amelyben nem lehet a kölcsönös együttműködést kialakítani, hanem itt már arról van szó, hogy Orbán Viktor tekintetében is ugye a vágytörekvéseiben a hitrendszer, a világképnek a kommunikációja indul el, és ennek függvényében ugye a világképet tekintetében mi az, amit kommunikál? Mi az, amit látunk az ő kommunikációja tekintetében? És itt visszakapcsolok arra, hogy van jelenleg olyan YouTube csatorna, és nem is egy, illetve olyan csatorna, amelyben sajnos nem a valóság van közvetítve. Ha megnézed ugye a YouTube csatornákat, és ezt én magam is megvizsgáltam, például Ursula von der Leyen és Meloni tekintetében találkoztam egy olyan videóval, amelyben az van kihangsúlyozva, hogy Ursula von der Leyen és Meloni ugye egymásnak esik. Meloni egyértelműen elutasítja ugye az Európai Parlamentnek ugye a nem megfelelő működését, stb. És kiderül, hogy abban a videóban nem is 2025-ös felvételek vannak, hanem 2022-es, amelynek az volt a célja, hogy egy látszatot tartson fent, amelynek az volt a célja, hogy az embereket becsapja annak érdekében, hogy valaki képviselni tudja magát úgy, ahogy szeretné. Azaz hazudtak, azaz manipuláltak, mégpedig egyoldalúan, hogy valaki kompromisszumosként, hogy valaki diplomataként érezhesse magát, és mások ezt a nézőpontot alakítsák ki róla. El kell gondolkodni, meg kell vizsgálni ezeket a helyzeteket, és ha akarod, ha nem, az energiát bele kell rakni annak érdekében, hogy a kölcsönös kapcsolódás létre tudjon jönni, hogy valóban egy olyan nézőpontot tudjál kialakítani, amelyben észreveszed a tudattalan, manipuláló folyamatokat is. A világ nem az, mint aminek mutatja magát. Az emberek nem azok, amiknek mutatják magukat, hogy őt diplomataként tudják látni. De egy diplomata valójában belemegy egy harcba. Egy diplomata valójában benne van ezekben a folyamatokban, vagy pedig elkerüli. Mitől válik jóvá egy diplomata? Azért, mert benne van a harcokban, vagy azért, mert tudja azt, hogy a harcok energiapazarlásokkal járnak, és mert tudja azt, hogy ezeket
el kell kerülni, mert veszteséget hoznak létre, és inkább ki kell várni annak érdekében, hogy olyan állapotokhoz kapcsolódjunk, amelyben valóban létre tudjuk hozni a kompromisszumot, és amelyben nem keletkeznek veszteségeink. És itt jön maga a látszatot tartok fent, hogy én diplomata vagyok, vagy valóban diplomata vagyok, ezért ugye nem vagyok benne a háborúban, nem generálom a folyamatot, nem hozok létre olyan cselekvéseket, amelyben nekem bizonygatnom kell, hogy elég stabil vagyok ahhoz, hogy ezt létrehozzam, hanem eleve tisztában vagyok vele, hogy nekem nem kell tennem azért, hiszen elég stabil vagyok ahhoz, hogy majd akkor kapcsolódjak be ebbe a folyamatba, amikor szükséges, amikor valóban majd oldalt kell választani. Jó, haladjunk tovább a dinamikai időpillanatban. 2026. februári időintervallum, amelyben már majd egy Plutó leszálló holcsomópont együttállás lesz. És ugye Orbán Viktor tekintetében az önérvényesítési folyamatok fognak megmutatkozni, abszolút önérvényesíteni tudja magát ebben az állapotban, abszolút olyan állapotok lesznek megfigyelhetőek, amelyben az önazonosságának látszatát, vagy önazonosságának valódi képletét fogja fenntartani. Viszont ugye a negatív cselekvési viselkedési mintái tekintetében, a 11-es házának tekintetében jönnek azok a frusztrációs kivezetési folyamatok, amelyben ugye neki valakire a felelősséget hárítania kell. Kire fogja hárítani a felelősséget, amikor egy Neptunusz-Szaturnuszi együttállás a 6-os házban a mindennapokban fognak megmutatkozni? A sorsra? A sors teheti azt, hogy ezek a feszült helyzetek kialakultak? Igen. Ezt a viselkedési mintát fogjuk megtapasztalni, hogy a frusztrációs tényezők, amelyek a mindennapokban fognak érkezni, azokat felelősséghárító folyamatként fogja megmutatni, és a negatív viselkedési mintáival, az önszabotáló viselkedési mintáival ugyanazokat az állapotokat fogjuk meglátni. És mi az, amit látunk ebben a tekintetben? Én azért jöttem, hogy kompromisszumot hozzak létre. Én azért cselekszem, azért jöttem ebbe az állapotba, hogy bemutassam azokat a folyamatokat, amelyben a kompromisszumot tudom létrehozni, de mivel a környezet nem alkalmas arra, hogy ezeket befogadja, így majd egy későbbi folyamatban fogom ezt bemutatni. Majd később fogom létrehozni. Majd akkor fog ez létrejönni, amikor a közösség alkalmas lesz arra, hogy befogadja ezt. Stb. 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 És ez a viselkedési mintájában látható. Figyeld meg! Érzelmi folyamatat tekintetében a továbbiakban is a 3-as, illetve ugye a 9-es ház tekintetében fognak a kommunikációs folyamatok létrejönni, azaz erőltetni fogja azokat a világképi folyamatokat, amelyben ő egyre jobban fogja képviselni önmagát, és egyre jobban fogja feltüntetni magát diplomataként. És itt kell meglátni azt, hogy a kommunikációja tekintetében látszatot tart-e fent, vagy pedig valóban alkalmas-e a kommunikációs folyamatokban érvényesíteni önmagát. Vagy pedig a továbbiakban is arról van szó, hogy egy veszteséges állapotban energiához akar-e jutni. A környezetre hárítja a felelősséget, vagy pedig felvállalja a felelősséget azért, amit tett, felvállalja a felelősséget azért, hogy nem kellett volna olyan folyamatokban benne lennie, amelyben nem tud kölcsönös kapcsolódást létrehozni, amelyben nem hitelt kell felvenni, amelyben nem azokat az állapotokat kell kialakítani, hogy ő stabil tudjon maradni, hanem ő valóban stabilitásával meg tudta szüntetni azokat az állapotokat, amelyben neki erőszakosan kell fenntartania ugye, az önérvényesítését. Haladjunk a dinamikai idő pillanatban.
a továbbiakban is. 2026 márciusa tekintetében pedig ugye mit látunk? A továbbiakban is ugye a leszálló holdcsomópont a Plutón helyezkedik el, a továbbiakban is az erőltetés az érzelmi folyamatok tekintetében a kommunikációban mutatkozik meg. Tehát meg kell látni azt, hogy milyen kommunikációs folyamatokat fog erőltetni, és meg kell látni azt, hogy a világképet tekintetében mi az, amit képvisel. Valóban a kölcsönösséget, valóban a szabadságot akarja létrehozni, amelyben ő maga szabta meg, illetve fogalmazta meg még 2006-ban, hogy akkor lesz szabad valaki, ha önmaga tud döntést hozni. Nos, ami pedig a választásokat illeti, 16 esztendővel ezelőtt végrehajtottunk közösen egy rendszerváltoztatást. A szabadságot akartunk. A szabadságról sokféle definíció létezik. Én úgy vallom, hogy a szabadság azt jelenti, hogy magunk hozhatunk döntést a saját magunk sorsáról, a családunk sorsáról és a magyar nemzet sorsáról is. Ez a lehetőség áll most előttünk, ezért arra bíztatok mindenkit, és arra kérek, hogy vasárnap jöjjön el, és éljen a szabadság adta lehetőséggel, hozzon önálló döntést. Önálló döntést, ami azt jelenti, hogy tisztelettel arra kérem a nézőket, hogy talán kevéssé a pártkampányokra, meg a fizetett hirdetésekre hagyatkozzanak. Arra kérem őket, hogy nézzenek körül a saját házuk táján, családjukban, szomszédságukban, a saját maguk életében. És ítéljék meg saját maguk, a saját maguk tapasztalatai alapján, hogy milyen volt ez a 4 esztendő. Ítéljék meg, hogy azt kapták-e, amit szerettek volna, betartották-e az ígéreteket, amiket tettek nekik. Ha úgy gondolják, hogy ma jobban élnek, könnyebben élnek, akkor azt tanácsolom, hogy szavazzanak a változatlanságra. Ha pedig úgy gondolják, hogy nem azt kapták, nem erre számítottak, nem tartották be az ígéreteket. Ha úgy látják, hogy jobban akarnak élni, akkor pedig tisztelettel arra kérem a kedves magyar állampolgárokat, hogy szavazzanak a változásra. És Vizsgáld meg, hogy valóban képes leszel-e majd önállóan, önmagad tekintetében döntést hozni, vagy pedig bele leszel kényszerítve egy helyzetben, amelyben választanod kell ugyanaz közül, mert nincs más választási lehetőséged. És akkor menjünk egészen az áprilisi dinamikai időpillanatra, hiszen ez az, amikor már valóban meg fognak mutatkozni az állapotok, és itt egy nagyon érdekes állapotot fogunk látni, egy Chiron-Merkuri együttállás, amelyben az érzelmi sérülés, vagy pedig az érzelmi energia szükséglet kommunikációja fog létrejönni. Önazonosan fogja tudni képviselni? Igen, önazonosan fogja tudni képviselni magát, mint mondtam. Nem ez a kérdés, nem az lesz a kérdés, hogy ő diplomataként fog-e megmutatkozni. Hogy ő egy olyan embernek fog-e megmutatkozni, aki valóban ugye képviselni tudja önmagát, és amely alapján azt tudja mondani, hogy nem csak önmagát képviseli, hanem az egész országot. Ez nem kérdés, mert a látszatát fent fogja tudni tartani. Annak is, hogyha ez igaz, és annak is, hogyha ez nem igaz. Szaturnusz tekintetében azonban viszont már mind a Neptunusz, mind pedig a Szaturnusz ugye már a Kosba fogott lépni, azaz transzgenerációs minták tekintetében fogjuk azt megtapasztalni, hogy ugyanazokat az önszabotáló viselkedési mintákat alkalmazzuk országként, vagy pedig képesek voltunk egy olyan folyamatot létrehozni, amelyben megfelelően tudtuk képviselni magunkat, amelyben elfogadtuk a szerepkörünket, és amelyben olyan cselekvéseket hoztunk, amelyben a kölcsönös együttműködéseket tudtuk létrehozni, amelyben valóban kompromisszumot alakítottunk ki, nem pedig ugye olyan befixált állapotokat, amelyben ugye egy leuraló, egy vesztességet létrehozó állapotokat kell ismét megélni, amelyben az országnak ismét energiavesztett állapotban kell lennie, és amelyben sajnos nem fogunk tudni előrelépni. És mivel ugye a nyilas analógiában fog elhelyezkedni az érzelmi szükséglet, mindenki azt fogja vizsgálni,
hogy valóban a jövő tekintetében haladtunk-e előre, vagy ugyan azokat a sérüléseket fogjuk-e átélni. És mivel az uránuszi analógiában a bika tekintetében jönnek az értékkel kapcsolatos folyamatok, amelyben valóban meglátjuk azokat az állapotokat, hogy mi az, ami a valódi értéket képviseli, főleg ugye egy rák analógiában, amelyben az embereknek meg kell látnia a kölcsönös kapcsolódásnak az értékét, az adok-kapok folyamatát, amelyben meg kell látnia azt, hogy a felelősséget a cselekedeteiért fel kell vállalni, vagy ugye meg kell látni azt, hogyha egy negatív bántalmazó közegben van, akkor a látszatát kellett volna fenntartania annak, hogy ő együttműködő. Jó, tehát érzelmi intelligencia tekintetében, EQ, illetve IQ tekintetében a dinamikai folyamatokban meg kell látni a környezet érzelmi állapotát, és meg kell látni, hogy látszatot kell fenntartani, vagy pedig ugye tudunk-e érdekeket képviselni kölcsönösen, és valóban olyan kölcsönös kapcsolódásokat tud-e létrehozni, ugye az ország irányítása, amelyben nem képződik akkora veszteség, vagy nem képződik olyan befixált állapot, amelyben ugye olyan terheket kell majd leróni, amely akkora mértékű jövőbeni fejlődést nem tud létrehozni, amely megakadályozza magát a fejlődést, és amely nem fogja létrehozni azt az állapotot, amelyben fejlődni fogunk tudni, amelyben optimistán fogunk tudni létezni, amelyben az emberek optimistán fogják azokat az állapotokat létrehozni, amelyben valóban szeretnének a jövőben részt vállalni, amelyben fejlődni tudnak, amelyben tanulni tudnak, amelyben új folyamatokat tudnak létrehozni, és amelyben olyan emberekhez fognak tudni kapcsolódni, amelyben az innovációt valóban el fogják tudni érni. Pedig valóban létrehoztuk azokat a jövőbeni folyamatokat, amelyhez egyre több ember tud kapcsolódni, és valóban létrejönnek azok az állapotok, amelyben kevesebb energia befektetéssel több ember fog tudni kapcsolódni az állapothoz, és amelyben valóban az ország olyan piacokat fog megnyitni, olyan folyamatokba fog tudni bekapcsolódni, amelyben létrejön maga az innováció, a fejlődés, és azok az érzelmi folyamatok, amelyben minél több ember látja meg a jövőt, látja meg a fejlődési lehetőséget. Ha egyre több ember nem fog tudni kapcsolódni, akkor azt fogjuk látni, illetve azt fogjuk megtapasztalni, hogy hazugság ért minket, és sajnos átvertek minket. De akkor már nem fogunk tudni mit tenni, akkor már nem tudunk mit tenni, akkor már a veszteséget el kell szenvedni. Jó? Tehát, hogy ezeket érdemes meglátni, és meglátni ezeket a viselkedési mintákat Orbán Viktor tekintetében, hogyha ő a továbbiakban is minket képvisel, akkor 2026 áprilisában valóban a jövőt fogja szolgálni, ez a folyamat, valóban az innovációt fogja szolgálni, valóban sok ember meg fogja tudni élni a jövőt, valóban sok ember megélheti ezeket az állapotokat, vagy pedig olyan veszteségek képződtek, amelyben a jövőnk tekintetében csak ítéletet fogunk hozni, amely tekintetében csak azt fogjuk mondani, azt fogjuk tudni mondani, hogyha a tehenünk elpusztult, akkor a szomszéd tehene is pusztuljon el. És remélem érzékeled az érzelmi kibillentséget, remélem érzékeled a negatív analógiákat, remélem érzékeled azokat az állapotokat, amelyek rád várnak, hogyha egy olyan vezető van a mi tekintetünkben, aki energiavesztett állapotban önmagát próbálja érvényesíteni, és hogyha a kölcsönösség nem alakul ki, akkor bizony ott veszteség lesz, ott bizony manipuláció van, és ott bizony az emberek többsége rosszul döntött, és a veszteséget viselnie kell. Ez az, amit Orbán Viktor tekintetében el akartam mondani,
És amire felkívántam hívni a figyelmet, hogy a viselkedési minta tekintetében, a tudattalan rétegek tekintetében nem azt kell vizsgálni, hogy ő önazonosan tudja képviselni, hanem magát a tudattalan réteget kell képviselni, amelyben a vele együttműködő embereket kell megvizsgálni, ők valóban azt szolgálják-e, hogy a kompromisszum létrejöjjön, vagy magát a hatalmi harcot szolgálják, az önérvényesítését szolgálják, amelyben ő energiát tud kivenni a folyamatból. Amikor valaki tudatossá válik, akkor ez ott fog megmutatkozni, hogy egy kompromisszumos helyzethez kapcsolódom. Valaki akkor válik tudatossá, ha meglátja a kompromisszumos helyzeteket, és ennek függvényében kapcsolódik ahhoz az állapothoz. De nem egy befixált állapotban, nem vesz részt olyan érdekérvényesítő állapotokban, amelyben ugye túl nagy az energia, deficit, hanem egy olyan állapotba fog belekerülni, ahol valóban a kölcsönösség fog kialakulni, amikor nem kell akkora mértékű energiát visszafordítani a folyamatba, amely túlzott mértékű, amelyben nem fogja tudni megfelelően képviselni magát, és amelyben túlzott energiát kell majd visszafizetni. És ezt észre kell venni, ezt vizsgáld meg, figyeld a cselekvést, kivel kapcsolódik, figyeld meg a cselekvést, hol tudja kölcsönösen létrehozni, és ez alapján ítélj, ez alapján hozzál döntést, hogy valóban a közösség érdekét szolgálja, valóban tud-e kompromisszumot létrehozni, valóban képes-e a környezettől befogadni azokat az önszabotáló viselkedési minták visszajelzéseit, amelyeket a környezet visszaad számára, és ezeken képes-e változtatni, képes-e új viselkedési mintát létrehozni, képes-e először egy új önazonosságot kialakítani, képes-e egy olyan kommunikációs világképet fenntartani, mutatni, amelyben a világkép valóban nem egy felelősség áthárításos folyamattá alakul át, hanem egy kölcsönös együttműködésé tud létrejönni. Jó? Ezeket vizsgáld Orbán Viktor tekintetében, és amikor itt van a választás, amikor döntened kell, hogy ki az, aki tudja Magyarországot képviselni, akkor nézd meg azt, hogy kikkel cselekszik együtt. Mert akikkel cselekszik együtt, azokat tudatosan vállalta fel, pontosan tudja, hogy kikkel mit fog tudni létrehozni. És hogyha olyan emberekkel kapcsolódik, akik nem éppen azokról a folyamatokról híresek, hogy a közösség érdekét szolgálják, akkor tudhatod, hogy ő nem az az ember, aki a kompromisszumot fogja létrehozni, hanem ő az az ember, aki ennek a látszatát tartja fent. Viszont, hogyha olyan emberekkel cselekszik együtt, akikkel nem egy befixált folyamatban van, hanem valóban kölcsönös állapotban van, azaz képes ugye az önszabotáló viselkedési mintákat a helyére rakni, amelyben valóban azokat az ígéreteket hozza el, amelyben a többi ember, akikkel együttműködik, ezeket a folyamatokat létrehozzák, akkor láthatod azt, hogy ő valóban egy kölcsönös folyamatot hoz létre. Illetve azokat az emberekét, akik ugye vele szemben ugye egy nézőpontot alakítanak ki, azaz Torockai tekintetében, illetve Magyar Péter tekintetében vizsgáld meg azt, hogy hogyan reagál a folyamatokra, hogyan cselekszik velük szemben, mit hoz létre, elnyomja őket, vagy képes a kompromisszumos együttműködésre. És ezt Orbán Viktor tekintetében kell vizsgálni. Ha Torockaival vagy Magyar Péter tekintetében ő nem hajlandó a kompromisszumos együttműködésre, akkor pontosan tudod azt, hogy ő nem fog kompromisszumot kialakítani, ő csak is a saját érdekeit fogja képviselni. Viszont, hogyha azt veszed észre, hogy Torockaival együttműködik, Magyar Péterrel együttműködik, akkor már ugye láthatjuk azt, hogy az ő érdeke valóban a kompromisszum létrehozása, és nem energiát akar kivenni a folyamatból, hanem valóban a közösség számára
akarja ezeket az állapotokat létrehozni. Ezt vizsgáld, és ezt nézd. Köszöntöm szépen a figyelmet, további kérdések tekintetében lehet a videó alá megfelelő stílusban kommunikálni. Ez maga a kognitív asztrológiának egy nézőpontja volt, nagyon sok mindent kellett volna még felfejteni, ugye eléggé szűkös a keret, és már így is körülbelül 2-3 órás lesz ugye ez a videó, nem lehet mindent felfejteni, az alapviselkedési mintákat mutattam be az aktuális dinamikai helyzetben, ahhoz, hogy mérlegelni tudd ezeket az állapotokat, hogy a tudattalan folyamatokat meglásd, és azokat a viselkedési mintákat beazonosítsd, amelyet valóban figyelni kell az aktuális dinamikai állapotban, a közösségi együttműködésekben, illetve önmagad tekintetében ugye azokat a skála rendszereket meglásd, hogy mi az, amivel azonosulni tudsz, mi az, ami a te tekintetedben ugye manipulációt jelenti, és itt meg kell látni ugye az egészséges folyamatokat, hiszen a te viselkedési mintáidban is vannak nem egészségesen működő folyamatok, ezért ugye nyúlunk ugye magához az asztrológiához, ahol a skála rendszerben, ugye a pozitív-negatív tekintetében előre meghatározott módon tudjuk azt megállapítani, hogy mi az, ami a cselekvés tekintetében energiát vesz ki a folyamatból, és mi az, ami cselekvés tekintetében energiát rak a folyamatba, mik azok az állapotok, amelyekhez emberek könnyebben tudnak kapcsolódni. Egy látszat fenntartásával lettek létrehozva ezek a együtt kapcsolódások, vagy pedig egy valódi cselekvés létrehozásával jöttek ugye ezek a folyamatok létre. Jó, tehát, hogy ezeket vizsgáld, ezeket lásd meg, és lásd meg azt, hogy a te tekintetedben mi az az állapot, amelyre valóban szükséged van, mi lesz az a kommunikáció, mi lesz az a vágykép, mi lesz az a jövőkép, amelyhez valóban fogsz tudni kapcsolódni, és amely által valóban létre fogod tudni hozni a jövőképedet, amelyben azt fogod érezni, hogy egy fejlődő országnak vagy a tagja, és amelyben valóban szívesen vállalkozol, amelyben valóban szívesen fektetsz energiát a folyamatba, mert olyan emberekkel fogsz együttműködni, akik nem azt fogják nézni, hogy hogyan gáncsoljanak el, hanem segíteni fognak abban, hogy létrehozd azokat a folyamatokat, amellyel fejlődni tudsz, és maga az ország is olyan intézkedéseket fog megtenni, amelyben nem ellehetetlenít, nem a látszatát tartja fent azzal, hogy majd fejlődni fogsz, hanem valóban fejlődni fogsz. Valóban annyi fizetésed lesz, amelyből képviselni tudod magad, és nem kell játszmáznod, nem kell olyan kiskapukat keresned, amelyben a megélhetésedért fogsz küzdeni, amelyben érzelmileg kibillenten, ugye, azokat a folyamatokban kell játszmáznod, amelyben a létszükségleted kielégítését kell majd fenntartanod. Lásd meg, hogy mik azok a folyamatok, amik most működnek, és mik azok, amelyek, hogyha továbbiakban is pártoljuk ezt a viselkedési mintát, ezeket a folyamatokat, akkor hova fogunk jutni. Köszönöm szépen a figyelmedet, jelentkezem majd egy következő alkalommal, addig is, szia!